A Motan Business Hub partnerei a Thomas Breitling, a Logipak és a Staffhouse. Nagyon sok szeretettel köszöntünk mindenkit, kezdődik a Simliga iRacing Summer Cup, egy nyári bajnokság, egy hatfordulós nyári bajnokság, melynek tehát első fordulója ezen a napon kerül megrendezésre. Keddenként fogják majd rendezni ennek a bajnokságnak a fordulóit, és mi ketten fogjuk majd Módos Jánossal közvetíteni ezt a hat fordulót. A lebonyolítás az különböző egyéb bajnokságokból már ismerős lehet, hasonló. Jön majd nem sokára egy 25 perces időmérőedzés, azt követően pedig kettő futamot láthatunk. Összesen 30 résztvevője lesz ennek a nyitófordulónak, és hát a mellettem ülő Módos János arca az talán nem lehet ismerős, azonban a neve mindenképpen, ugyanis a szimulátor világban eléggé ismertébbnek számít az. Láttunk már sok különböző bajnokságban, az iRacing-es bajnokságokban is. Mit kell tudni egyrészt erről a pályáról, másrészt a bajnokságról, és hát a bajnokságban használt autókról. Köszöntöm én is a kedves nézőket. Wisconsin államba érkeztünk Road Amerikára, ami egy egy picivel több mint 4 mérföldes pálya, 6,5 kilométer, nagyon technikás kanyarokkal, gyors és lassú kanyarokkal egyaránt, illetve jelentős színkülönbség is található a pálya bizonyos pontjain, ami megnehezíti a pilótáknak a dolgát, amikor fékezésről van szó. Van egy pont itt egy következő balos kanyar, ami talán a legnehezebb pontja az egész aszfalt, ami itt található. Egyébként az Elkhart Lake mellett járunk. Egy rendkívül nevezetes pálya. Érdekessége egyébként ennek az aszfaltcsíknak, hogy idén mind a három nagy amerikai széria rendezett itt futamot, az IndyCar, a NASCAR és az IMSA is ellátogatott ide. Ez rendkívül ritka egyébként egy amerikai versenypályánál. Úgyhogy nagyon érdekes lesz nézni ezeket a GT3 autókat, lehet velük csatázni. Rendkívül fontos, hogy figyeljünk az üzemanyagra, a gumikopásra, úgyhogy meglátjuk, hogy milyen taktikát választanak itt a versenyzők. Én mindenképpen jó versenyeket várok itt Road Amerikán. Reménykedjünk benne, hogy azok lesznek. Nem sokára tehát, már itt a képen az időmérőedzést látjuk, de a legizgalmasabb, legfontosabb pillanatok azok nem sokára következnek, amikor majd az első köröket megfutják a versenyzők, és némi kis képet kaphatunk majd arról, hogy milyen erőviszonyok is várhatók az idei szezon első versenyén. Itt vannak természetesen a wannabe-sok, a wannabe SRT Yellow versenyzőjét látjuk éppen, Nagy Szilárdot, aki a mezőnynek eléggé az elejében van. Legalábbis eddig előnyben volt ilyen szempontból, ugyanis pont a célegyenes ráfordítón sikerült elhagyni a pályát, úgyhogy az első gyorskört az gyakorlatilag ezzel dobhatja is. Így van, itt egyébként a pilóták még pár pedig az üzemanyagot fogják fogyasztani az autóból, ugyanis nem lehet csökkenteni a kvalifikációra érkezve, úgyhogy itt szerintem sokan azon a taktikán lesznek, hogy először egy kicsit kiautózzák az üzemanyagot, majd 4 új gumit kap az autó, és akkor lehet menni a gyors körökre. Nyitott kvalifikációról beszélünk, tehát a pilóták látják egymást a pályán, érzékelik a szélárnyékot, úgyhogy itt szerintem már az időmérő megkezdődik a taktikai csatározás a versenyzők között. Az már jól látható, hogy a wannabe-sok összeálltak, és egy csapatként próbálják egymást segíteni, ahogy mondtad, itt a szélárnyék csatára is érdemes lesz figyelni. Hát nagyon röviden a szabályokról, hogy mit is kell figyelnünk ezen a bizonyos időmérő edzésen. 25 percük lesz a versenyzőknek arra, hogy megfussák a legjobb köröket. A 25 percet azt konkrétan kell érteni, tehát amint vége ennek a 25 percnek, már megyünk és majd át a versenyre. Valószínűleg szoros küzdelmet láthatunk, nem úgy, mint az ezt megelőző egyórás edzésen, ahol Leitner Norbert mindenkit megvert még hozzá elég sokkal, 4/10 másodperccel tudott diadalmaskodni Csikós előtt, a harmadik helyen egyébként Szilvási Patrik végzett. Mire számíthatunk erőviszonyok szempontjából? Nyilván te már azért így eléggé beleástad magad az erőviszonyokba, figyelemmel követted az előző hetet, a prekvalifikációt is, ami alapján a 30 résztvevő az első fordulóra meghatározásra került. Mik a tippek? Kik lehetnek ott az elejében? Nagyon fontos tudni, hogy a bajnokságban nincs balance of performance rendszer, tehát az autók teljesítményét nem egyenlítette ki továbbiakban a szervezőség, így aztán mindenkinek le kellett tesztelni azt, hogy melyik autó lesz a legalkalmasabb mind a 6 futamra, és hát az eddigi visszajelzések alapján talán azok választottak jól, akik a Mercedes mellett tették a voksukat, de egyébként nagyon fontos tudni, hogy itt
minden autó egy picit más, máshogy kell vezetni, úgyhogy nagyon sokan az alapján választottak, hogy mi az, ami az ő vezetési stílusuknak kézre áll és fekszik. Itt egyébként Pincz és Ádámot láthatjuk az Árnes Competition csapatából. Hát Ádám már több nemzetközi döntőbre is kijutott, nem csak iRacingben, hanem egyéb szimulátorokból is ismerhetjük. Nagyon régi név, Tóth Dávid csapattársa egyébként. Annak a Tóth Dávidnak, aki az előző két címliga bajnokságot megnyerte, úgyhogy eljött erre is, nevezett a Dávid, őre is mindenképpen érdemes lesz figyelni. Aztán a vanabi esetések közül Rós Andrást és Leitner Norbertet emelném ki, akik szintén csapattársként vágnak neki ennek a bajnokságnak, illetve velük tartott még Nagy Szilárd is. Ugye láthattuk, hogy Andris például a Mercedes AMG autót választotta, ami szerintem egy jövedelmező döntés lehet, rendkívül gyors autóról beszélünk, ám azonban azt tudni kell, hogy a Mercedesnek némileg visszaesik a tempója a futam közben, úgyhogy nagyon kell lopni a gumikat. És természetesen nem babra megy a játék, ugyanis vannak elég komoly tétek. Minden egyes fordulóban Samsung HDD-ket, illetve SSD-ket lehet nyerni, egészen konkrétan 500 GB-os SSD-kről, Samsung 980-as SSD-kről van szó. Aki a legtöbb pontot szerzi az adott fordulóban, és még nem ért el ilyen sikert, ez majd nyilván a bajnokság további részében lesz érdekes, az egy ilyen SSD-vel lesz gazdagabb. Aki pedig a bajnokság végén a legjobb eredményt éri el, tehát a bajnok lesz, az egy Samsung Odyssey G3-as monitorral lesz gazdagabb. Egyébként az Odyssey a bajnokságnak az egyik fő szponzora, az Oasis Computerrel egyetemben. Érdemes megnézni az ő weblapjukat, ugyanis különböző Samsung Odyssey monitorokra különféle kedvezményeket lehet kapni. Nézzük, hogy hogyan áll jelen pillanatban a sorrend. Ott vezet Simon és Rós a további sorrend. Egy tized másodpercen belül vannak ők jelen pillanatban. Ugye beszéltünk már erről érintőlegesen, erről a prekvalifikációról, egy előzetes kvalifikációról, ahol a legjobb 30 versenyző került be az A-szerverre. Van emellett egy B-szerver is, annak a küzdelmeit is érdemes azért majd félszemmel figyelni, ugyanis aki ott az első 10-ben végez, jövő héten majd velük találkozhatunk, és az itteni utolsó 10 helyzet természetesen majd a pontozás összesítését követően kicsúszik az A-szerverről, és a B-szerveren folytathatja majd jövő kedden. Szóval ezt már lefutották, ezek alapján egyébként a Hockenheimi edzés alapján Sinka Dániel volt a leggyorsabb, Pincz és Ádám és Rós András is ott volt azonban az elejében. Tóth Dávid akkor az ötödik volt, tehát gyakorlatilag az ötödik legjobb idővel tudott kvalifikálni erre a fordulóra, Simon Tamás pedig a hatodik legjobb volt akkor. Ugye vannak olyan versenyzők, akik nincsenek itt, annak ellenére, hogy a prekvalifikáción bejutottak az A-szerverre, hát velük is majd azért valószínűleg a bajnokság további részében találkozható. Én is itt pedig egy vanami eset, és Ford GT3-at látunk, amiről azt kell tudni, hogy nem a legerősebb autó a bajnokságban itt a srácok valószínűleg nem a bajnoki címért fognak harcolni. Egy kihívásként tekintettek erre a bajnokságra, ezért választották ezt az autót. Egyébként szerintem rendkívül szépen néz ki, de hát nekik igazából az üzemanyag spórolás lesz talán a lényeg, hiszen ez az autó teletankolva nem tud egész egyszerűen olyan tempót hozni, mint az összes többi, amit láthatunk. Egyébként a pilóták közül én még kiemelném Simon Tamást, akinek most jelenleg második legjobb ideje található a szerveren. Egyébként láthatjuk a fiúkat, hogy kijöttek kerékcserére. Simon Tamás a Tóth Dávidhoz hasonlóan bejutott tavaly az iRacing világbajnokságra, és igen-igen jól szerepelt. Úgyhogy elég nagy nevek neveztek erre a Simligára is. Én szerintem mindenképp nagy izgalmakat hárhatunk már az időmérő végén is, hiszen itt is pontokért harcolnak a pilóták. 5, 4, 3, 2, illetve 1 pontot elszerezni az időmérő első 5 helyért. És hát ne feledjük el, az első futamra minősít majd ez az időmérő edzés. A második futamon, ami egyébként egy kicsit rövidebb lesz, hogy az első verseny 17 körös lesz, a második verseny pedig 15 körös. Tehát a második futamon majd az első futam befutási sorrendjének az első 10 helyezettjét fogják megfordítani. Előtte egyébként lesz egy kis bemelegítés, még majd elmegyünk reklámozni, csak hogy felkészüljünk a második futamra. Egyelőre azonban még az elsőre kell felkészülnünk, és a versenyzők is ezt teszik.
az élen nagyjából változatlan a helyzet, mióta az előbb megnéztük a dolgokat, úgyhogy beszélhetünk arról, hogy egészen konkrétan ez a bajnokság hova fog ellátogatni, milyen versenyhelyszínek lesznek. Ugye 6 fordulós a bajnokság, ezt már elmondtuk, és azt gondolom megint sikerült olyan pályákat összeválogatni, hogy mindenből kapunk egy kicsit. Kapunk gyors pályákból, kapunk gyors, viszont kanyargós pályákból, kapunk egy kicsit lassabb pályákból is ízelítőt, és aztán majd a bajnokság végén egy olyan versenypályára látogatunk el, ahol egyébként már járt a mezőny. De hogy is néz ki a bajnoki küzdelem, hova fognak ellátogatni? Így van, rendkívül változatosra sikerült ez a mostani nap, mert ugye Road America után Spa-Francorchamps-ba érkezik a mezőny, amit ugye a Forma 1-ből is mindenki jól ismerhet. Aztán megyünk a Supercars legendás pályára, Mount Panorama, azaz Bathurst következik a harmadik fordulóban, utána Kanadába látogatunk Montreal, és itt az egyik kedvencem, személyes kedvencem az ötödik fordulóban a Virginia International Raceway-re látogat a mezőny, ami egészen hihetetlen. Szerintem az egy nagyon-nagyon jó és technikás pálya, az IMSA látogat el oda minden évben, és remek versenyeket futnak. Én kifejezetten örültem, amikor megláttam ezt a pályát a naptárban. Végül pedig augusztus 23-án a Hockenheim ringen zárul a bajnokság, és reméljük, hogy csak ott fogjuk megtudni, hogy ki az, akinek sikerül megnyerni ezt az egész viadalt. Én ebben egészen biztos vagyok. Nem lesznek hosszú szünetek tehát a versenyek közt, aki élvezi ezeket a közvetítéseket, élvezi ezeket a versenyeket, annak nem sokat kell várni. Egyébként a következő versenyekig mondtuk, egy hetes szünetek vannak. Mindig kedden ebben az időpontban, tehát este 7 órakor fognak elrajtolni az edzések, ezzel egy időben pedig a közvetítésünk is. Zuba Pétert látjuk, aki jelen pillanatban az 5. helyen, Szilvásit megelőzve, aki ugye az edzés során a 3. volt. Az időmérő edzés előtt még rendeztek egy órás, hát mondjuk, hogy bemelegítőt, vagy egy utolsó szabad edzést, ahol még utoljára be lehetett csatlakozni egyrészt a szerverre, másrészt pedig ki lehetett próbálni a beállításokat. Leitner Norbert, rá is érdemes figyelni, egy nagyon gyors versenyzőről van szó, egy stabil versenyzőről van szó, és azt gondolom, hogy ha van olyan versenyző a mezőnyben, akit nem lehet kizökkenteni semmiféle ilyen trükkökkel, akkor az Leitner Norbi. Igen, Leitner Norbi nagyon-nagyon régi motoros a szakmában, úgymond már gyakorlatilag az első komolyabb szimulátor szoftverekkel játszott, és ott volt a pályán, úgyhogy hát neki nem új ez az egész, sem a bajnokság, úgyhogy mindenképpen figyelni kell rá. Én abszolút az egyik fő bajnok esélyesnek tartanám őt. Hárman vannak a csapatban, biztosan össze fognak dolgozni, ezt én előre vetítem, úgyhogy tényleg rendkívül szoros csatát várok. Itt több nagy csapat is van, az Árnás Competition-nál biztosan meg fognak. És hogyha magáról a Simligáról beszélünk, hogy mi is ez az egész bajnokság, gyakorlatilag, hogyha nézzük a versenyzőket, és akik benne vannak egy kicsit a szimulátorvilágban, azok erre a baloldali névsorra rápillantva, azt gondolom nyugodtan megállapíthatják, hogy ez jelen pillanatban Magyarország egyik, ha nem a legerősebb szimulátoros bajnoksága. Igen, hát fontos tudni, hogy itt többen is egyelőre még csak megbújnak a baloldali sávban, ugyanis szerintem az üzemanyagot fogyasztják és melegítik a gumikat. Érdemes figyelni Bencsik Tímeát is, aki hölgyversenyzőként egy remek csapatban, a Roman Grosjean e-sportban tevékenykedik, azonban ide privát versenyzőként érkezett Sinka Dániel, Zuba Péter, őket is mindenképpen figyelni kell. Nagy Ádám az, aki TCR-rel is rendkívül ügyes, illetve ezekkel a GT3-akkal is jó időket tud futni, úgyhogy Nagy Szilárd, aki szintén nem véletlenül lett Leitner Norbert, és Rós András csapattársa. Én komoly-komoly küzdelmekre számítok, és mondom, hogy már itt az időmérőn el fog dőlni az, hogy ki az, aki jó pozícióból kezdheti a futamot, és egy pici előnyt szerezhet rögtön a bajnokság elején. Aki pedig több információt szeretne hétközben is, az én azt tudom javasolni azok számára, hogy a Simliga Facebook, valamint Instagram oldalát is kövessék, ugyanis érdekes és látványos információkra tehetünk szert. Közben pedig, hogyha az információszerzésről van szó, akkor adjuk át azt az információt, amit már egyébként a képen lehetett látni. Szilvási följött a második helyre. 149 ezred másodperc a lemaradása Tóttal szemben, 2 perc 3,409 ezred másodpercet tudott autózni Tóth Dávid. Egészen eddig a pillanatig állt ő az élen, mert Leitner Norbert átvette a vezetést, 2 perc 3,363 ezred,
Ugye, hogyha az edzést nézzük, akkor majdnem ugyanilyen időt tudott futni Leitner, 200 másodperccel gyorsult ahhoz képest is, és hogyha az ottani különbséget megnézzük, és abból próbálunk kiindulni, bár nyilván nem mérvadó teljes mértékben az az edzés azért, sokan inkább ilyen bemelegítésnek fogják föl még az igazi éles küzdelmek előtt, ott 4 másodperccel tudott diadalmaskodni, jelen pillanatban vezeti az edzést, meglátjuk, hogy mi lesz a vége, de az igazi nagy küzdelmek azok még csak most jönnek. Abszolút, és én nem lennék meglepve, hogy a pilóták áttörnék ezt a 2-0-3-as határt. Én abszolút elképzelhetőnek tartok egy 2-0-2-8-9-es időt. Szerintem a polkör az valahova ide fog esni. Egyelőre mindenki a gumikkal próbál spórolni, illetve az üzemanyagot autózza ki az autóból. Szerintem a nagy tűzijáték az az utolsó 2-3 percre tehető majd. Amíg egyébként ennek a bajnokságnak egy nagy, mondjuk úgy szponzora, gyakorlatilag ugye a TRP csoporthoz tartozó Racing Line, melynek a weboldalát, a Facebook oldalát és YouTube csatornáját is érdemes bekövetni. Itt a különféle autó- és motorsportos eseményekről szerezhetünk friss híreket és információkat, különböző testvéroldalakkal karöltve, akár Amerikába vagy a motorsportok a két kerekűek világába is ellátogathatunk. Ennyit azonban a valós versenyautókról és a valós versenymotorokról, mert a szimulátor világban bizony kezdenek élesedni a küzdelmek. Itt éppen Spitzmüller Richardot látjuk, a 17. helyen Spitzmüller. Őt nagyon jól ismered. Igen, nagyon régóta ismerem Richardot. Hát, mint említettem, ezzel a Ford GT3-assal neveztek be az Eke Dáviddal ketten. Nem a legversenyképesebb autó. Egy nagy kihívásnak tekintik a futamot. Érdemes lesz követni, hogy ők mennyire tudják tartani a tempót. A Fordról tudni kell, erről a GT3-as autóról, hogy ez a valóságban így ebben a formában nem is teljesen létezett. Ez egy GT2-es autónak a picit mesterkélt átépítése, de tulajdonképpen a GT3 szabványnak megfelel. Éppen ezért egy kicsit a futóműve, illetve az egész autónak a technikája elmaradottabb, mint a többi riválisé, úgyhogy érdemes lesz nézni, hogy Richardék mit tudnak kihozni ebből a technikából. Kilóg a sorból egy picit, de talán akik szeretik az underdogokat, tehát azokat a versenyzőket, akikre esélyesként nem igazán számítunk, de néha-néha meg tudják mutatni magukat, azok abszolút megtalálhatják a kedvencüket Spitzmüller Richardban és Eke Dávidban. Jelen pillanatban a 17. és 18. helyen haladnak. Egyébként ők nagyon hasonló tempóra is képesek ezzel az autóval, tehát nem fogunk látni egyiküktől sem valószínűleg olyan kiugró időt. Az, hogy ők a mezőny közepén vannak jelenleg, az szerintem önmagában elképesztő teljesítmény. Az lesz majd a nagyon fontos, hogy a futamon mennyire fognak visszaesni, ugyanis sajnos ennek a technikának nagyon-nagyon árt, ha tele a tank. Alig több mint 5 perc hátra az edzésből, úgyhogy ha köridőket nézzük, hogy milyen hosszú itt egy kör, ugye 2 perc fölötti köridők vannak, akkor gyakorlatilag elmondhatjuk, hogy egy olyan jó 2 köre még mindenkinek lesz, úgyhogy túl sok próbálkozási lehetőség már nincsen. Közben a jobb felső sarokban látunk egy, mondjuk úgy, fedélzeti kamerát. Rós András otthonába pillanthatunk be. Nagyon koncentrál Andris most, hogy egy jó kört össze tudja rakni. Ahogy említetted, nem sok idejük maradt, úgyhogy nagyjából ezt az utolsó 2 kört kell úgy megnyomniuk, hogy egymásnak szélárnyékozva és valószínűleg helyet is cserélve mindkettőjük tudjon futni egy remek időt. Nagyon sok a privát versenyző egyébként a mezőnyben, de nyilvánvalóan itt vannak összefonódások. A csapattársi viszonyok pedig azok teljesen egyértelműek, ugye a festésekből is látjuk, hogy ki hova tartozik. Rós András egyébként jelen pillanatban a 6. helyen áll. Azt gondolom, hogy nyugodtan mondhatjuk egyébként, hogy Rós András ennek a bajnokságnak az egyik esélyese, valamint úgy összességében a vanabisekre érdemes figyelni. A vanabisekre mindig érdemes figyelni. Igen, abszolút. Ők is összejátszhatnak, és ez nagyon sokat számíthat. Ugye azt el kell mondani, hogy a csapatbajnokság az úgy néz ki, hogy minimum 2, de maximum 3 pilótát lehet nevezni, és a 2 legjobb számít bele a pontozásba. Tehát ezért nagyon fontos, hogy ők 3-an vannak a csapatban, hogyha egyiküknek nem sikerül a verseny, akkor még mindig a 2 legjobbat be tudják számítani ebben a ponttáblában. Ha pedig az időmérőedzés legjobbjairól beszélünk, hopp, ott volt egy kicsúszó autó, de
nem ez az érdekesség, hanem az, hogy átvette a vezetést Simon Tamás. 2 perc 3,18 század másodperccel, miközben a képen látható Bencsik tíme a hátránya így 1,1 másodpercre nőtt. Ő jelen pillanatban a 13. helyen áll, az első olyan versenyző, aki már másodpercen kívül van, az első 12 helyezett egy másodpercen belül. Egy ilyen hosszú pályán, ez azt gondolom, hogy egyáltalán nem számít soknak. Nem, abszolút. Ugye azért látványosan megnőnek a különbségek, de azért azt tudni kell, hogy 6,5 km alatt nem olyan nehéz összeszedni egy másodpercet, és közelítenek az idők afelé, amit vizionáltam. Lassan lehet, hogy áttörjük ezt a 2.03-as gátat, és akkor elkezdődhet az igazi tűzijáték a 2.09 végével. Én kíváncsian várom, hogy sikerülni fog ez a pilóták. A képen pedig Nagy Ádám privátként indulva, jelen pillanatban a 9. helyen. Ő a prekvalifikáción a BMW-ével a negyedik legjobb időt ért el. Egyébként nagyon sok kört tett bele a Hockenheimringbe, majd érdemes lesz megnézni, hogy a szezonzáró versenyen, amikor majd szintén a Hockenheimringre fognak látogatni, akkor ez a egészen konkrétan 240 kör, amit belepakolt a pályába, mekkora előnyt fog neki jelenteni, milyen esélyekkel indul majd az utolsó versenyen. Nyilvánvalóan addig azért elég sok minden fog még történni. A pályát láthattuk egy kicsit felülnézetből, ezt is érdemes egyébként megnézni, ugyanis egy eléggé különleges pálya. Hogyha európai szemmel nézzük ezeket a versenypályákat, az amerikai versenypályákat, akkor olyan furának tűnhet, hogy nincsen kifejezett aszfaltos bukótér, hanem itt vagy fű van, vagy kavics van, mondjuk itt pont egy olyan szakasz a pályának, ahol van aszfaltos bukótér, az egyetlen olyan szakasz a pályának. Amerikában ez nem divat. Tehát Amerikában még mindig úgy vannak vele, hogy ha valaki kicsúszik a pályáról, akkor bűhődjön, ott nem nagyon szórakoznak olyanokkal, hogy a pálya határait valaki nem vette figyelembe, és ezért büntetést osszanak, büntesse meg a pálya. Így van, és büntet is a pálya. Több olyan kanyar van, ahol egy pici vágás, vagy egy pici sóder érintés is azonnal a verseny végét jelentheti, ugyanis beforgatja ezeket az autókat, és ahogy említetted, nagyon közel van a fal rengeteg helyen, nagyon nagy a tempó, és a pilótáknak nem mindig van esélyük megfogni ezt a technikát, mielőtt falba csapódna, és az iRacingről pedig tudni kell, hogy vagy a valóságra nagyon törekszik a törésekben, és itt nem úgy van, hogy egy komolyabb becsapódás után még tovább tudnak menni a versenyzők, itt kiszakad a kerék, vége a motornak, azonnal nem nagyon lehet kockáztatni, úgyhogy mindenképpen figyelniük kell arra, hogy az úton maradjanak, és ez a pálya abszolút alkalmas is erre. Jelen állás szerint pedig BMW első sor lenne, Simon mögé ugyanis 107 ezred másodperc lemaradással feljött Zuba Péter, úgyhogy ő is megelőzi Leitner Norvit. Némi meglepetés eztán, de aztán meglátjuk, hogy mi lesz majd Leitner válasza. Én azt gondolom, hogy Leitner és Tóth idejében is még van egy pici tartalék, lassan szerintem az utolsó kör végéhez érünk. Hát nem tudom, hogy körbeérnek-e, kíváncsian várom, de jelen állás szerint Simon Tamás áll az élen, ami hát, ahogy említettük, nem nagy meglepetés, hiszen ő is az egyik várományosa a bajnoki címnek. És ebben a pillanatban Tóth Dávid meg is előzte 2.03.02-es idővel. Hát nem törtük át még a 0-2-ig. Csak nem sikerül. De hát, ami késik, nem múlik, van még rá 10 másodperc. Hát Leitner már nem fog körbeérni. Nem. Úgyhogy nagy valószínűség elő a negyedik helyről kezdheti majd a versenyt. Szép lassan majd átszaladunk a rajtsőrenden természetesen, amint vége az edzésnek, ebben a pillanatban le is intik. Úgyhogy Tóth Dávid az, aki megszerezte a rajtelsőséget az idei szezon első versenyére. Itt a rajtsőrend közben Tóth mellett Simon, a Race Clutch versenyzője, aztán az ő csapattársa Zuba Péter indul majd a harmadik helyről, Leitner Norbit, ahogy az előbb láttuk, a negyedik helyre kvalifikálta, és Szilvási Patrik az ötödik pozícióban, mellette pedig Rós András a hatodik helyen, Csikós Dominik indul a hetedik helyről, a nyolcadikon Sinka, aztán jön Pincés, Nagy Szilárd, ez az első 10 helyzet sorrendje, Bencsik Tíme, a hölgy versenyzőnk a 14. helyről indul, és hogyha itt az underdogokat említettük, Spitz Müllert és Ekét, szépen egymás mellett a 19.-20. helyen. Összességében tehát 30 versenyző kezdi ezt a versenyt. Szalmási Ádám indul majd a mezőny legvégéről, az ő eredményére is érdemes lesz olyan szempontból figyelni, hogy mennyire tud előrejönni, ha egyáltalán
Ugye itt még hátul látunk egy vanabist, egy vanabi Silver versenyzőt Kovács Gábor személyében a 28. pozícióban. Úgyhogy izgatottan várjuk az idei szezon első versenyének a rajtját. 17 kört kell majd megtenniük a versenyzőknek. 90 és 105 kilométer közti egyébként az első versenyek távja. A második futam az majd 80 és 95 kilométer közti távval került előzetesen kiírásra. Összességében 15 kört kell megtenniük a versenyzőknek. Egy érdekes taktikai dolog lehet az, hogy ki hogyan játszik majd az üzemanyag fogyasztással. Na nem az első versenyen, ez majd inkább a második versenyre lesz érdekes, ugyanis az üzemanyag ablak az eléggé szűk, és nagy valószínűséggel lesznek olyan versenyzők, eléggé sokan, akik nem fognak beleférni ebbe a 15 körös üzemanyag ablakba. A 17 körös első versenyen azonban valószínűleg még kiállásokat is láthatunk majd. Úgyhogy ezeket is érdemes lesz figyelni, ki hogyan taktikázik. És akkor ezután a gyors monológ után szép lassan jöhet a verseny első néhány másodperce. Ebben a pillanatban el is indul a bemelegítő kör a biztonsági autó mögött a mezőny Tóth Dávid vezérletével. Van, és szerintem amit még nagyon érdemes lesz figyelem megkövetni, hogy itt nem csak mezőny elejében lesznek komoly harcok, hiszen mindenki az A-szerveren szeretne indulni a jövő héten is, Spában is, úgyhogy én azt gondolom, hogy a legjobb 20 helyig egészen komoly párharcok és csaták várhatóak, ugye az utolsó 10 helyezett az a B-szerveren fog tudni indulni a jövő hét folyamán, úgyhogy szerintem ez is garantálja azt, hogy nagyon jó versenyt fogunk látni. Hogyha valaki a 20. helyet csatázik az összetettben, szerintem az legalább olyan izgalmas, mint amikor az első helyről van szó. Úgyhogy nagyon jól kiötvötték ezt a bajnokság szervezői. Az egész mezőnynek van tétje. Mindenki küzd valamiért. És természetesen a sorrendet azt majd pontok fogják eldönteni. A győzelemért azt gondolom a szimulátorvilágban ez sem ismeretlen. 40 pont jár, aki a második helyen fut be, az majd 35 egységgel gazdagodik, a harmadik helyzet pedig 32 pontot kap. Közben látjuk a jelenlegi időjárási körülményeket, 27 fok van. Hát azt gondolom, hogy ezek a körülmények teljes mértékben ideálisnak mondhatók, úgyhogy ezzel nem lesz gondjuk a versenyzőknek. Egyébként itt az A-szerveren a legjobb 20 helyezett kap pontot, a 20. helyért 1 pont jár. A B-szerver versenyzői is kapnak természetesen pontokat, ott majd a futamgyőztes 10 pontot kap, és az első 10 helyezettet jutalmazzák pontokkal. Így van, ahogy említetted, egyébként itt a körülmények rendkívül ideálisnak számítanak. Ugye 34 fokos a pályahőmérséklet, és az az, ami jobban számít, a levegő az kevésbé csaphatja be a pilótákat, itt a pályahőmérséklet az, ami rendkívül fontos, és ez a 34 fok, ez abszolút versenyre alkalmas, úgyhogy lássuk, én izgatottan várom. Amint körbeér a mezőny biztonsági autó mögött, akkor kezdődhet a viadal. Mondom még egyszer, tehát 17 kört kell majd megtenniük a versenyzőknek, és ezt követően kerül leintésre a verseny. 17 izgalmakban gazdag körre számíthatunk. Azt gondolom, hogy itt unatkozni nem fogunk. Hogyha szimulátor versenyeket nézünk, akkor általában az szokott lenni a helyzet, hogy minden helyzetben, minden pozícióban megpróbálják a lehető legtöbbet kihozni magukból a versenyzők, adott esetben koccanásokkal, ütközésekkel. Mindenki azonos beállításokkal, egyébként ez is fontos szabály a bajnokságban, hogy fix beállítások vannak, tehát nem lehet változtatni, nem az dönti el a versenyeket, hogy ki tudja jobban beállítani az autóját, csak a puszta versenyzői tudás. Bár nyilvánvalóan azért a fix beállításoknál is előfordulnak olyan dolgok, hogy valakinek jobban fekszik az a beállítás, valakinek kevésbé. De azt gondolom, ez a 6 verseny, illetve a 6 forduló összességében 12 verseny összesítésében azért ki fog egyenlítődni. Így van, amivel a pilóták egyébként tudnak játszani, az a fékerő elosztás, és ez nagyon fontos lehet, hogy kinek ez hogy fekszik. Amit még nagyon tudni kell a rajtról, az az, hogy zöld jelzésre indul, tehát nem az első, az elől haladó pilóta indítja el a mezőnyt, hanem a zöld jelzésre indulhat majd mindenki, úgyhogy szépen föl fognak itt sorakozni a versenyzők egymás mellé, és amint megkapják a zöld zászlót, akkor együtt elindulnak majd 30-an.
gördülő rajtos formációban, tehát a mezőnye, hogy érkeznek a célegyenesbe. Tóth Dávid vezérletével, mellette Simon Tamás, a második sorban Zuba Péter és Szilvási Patrik sorakozik. Az idei szezon első versenye indult át a Simliga Summer Cup-jában, a nyári bajnokságban egy 6-fordulós bajnokság, egy 12 futamos sorozat első versenye kezdődik ebben a pillanatban, lehetett is hallani, ahogy a zöld jelzést megkapja a mezőny, és indul a verseny. Jól jött el igazából Tóth Dávid, és ő van a kedvező pozícióban belül, azonban tolják ott Simon Tamást is, és lehet, hogy ő is előrébb tud majd jönni, azonban a kedvező bívet megfogva Tóth Dávid megtartja az első pozíciót. A harmadik helyen pedig, hogyha minden igaz, akkor Zuba szúrja ott az autóját. Mellette kívülről azonban már Leitner Norbert próbál eljönni. Leitner is ott maradt a rajtot követően. 51-esen pedig már Szilvási Patrikot látjuk ebben a lila-fekete autóban. Leitner mellett, egymás mellett lefelé jövet ebbe a nagyon izgalmas bal kanyarba. Igen, és csodálkozom, hogy nem láttunk semmi komolyabb ütközést, ugyanis Road Amerikán a rajt után általában elő szokott fordulni ebből az éles jobb kanyarban, amit egyébként rendkívül tempósan vesznek a versenyzők. De hát teljesen tisztán eljött a mezőny, profikról beszélünk. Ez még egy nagyon-nagyon technikás balos, ahol épp látjuk a mezőnyt. Itt iszonyatosan könnyű elcsúszni a falig. Egy picit egyenesen kell megfékezni az autót, és utána egy komolyabb gázadásra van szükség, hogy jó lendülettel ki tudjanak jönni a pilóták ebből a kanyarból, de hát eddig a mezőny nagyon szépen megoldotta a feladatot. Becsik is átfűzte magát, jelen pillanatban a 13. helyen egy pozíciót, tehát előre tudott lépni Bencsik tímea, Madarász Gergő volt ott a környékén, valamint előtte Ulri Tamás, akivel nagy harcot vívott, itt pedig Sinka, őt is ezért ismerjük a szimulátor világból, különböző bajnokságokból, általában az élmezőnyben szokott szerepelni Sinka Dániel, jelen pillanatban a rajtóta egy pozíciót visszacsúszva a 9. helyen halad. Tóth szépen elhozta az autót, és akkor nézzük pincést közben, Csíkóssal van harcban, a 7. helyért zajlik a küzdelem. Itt van a corneren vagyunk túl, úgyhogy hamarosan érkezik a célegyenes, ami egyébként az egyik legjobb előzési pontja a pályának, ott a jobb kanyar előtt be lehet tenni az autót. Ugye a szabályról érdemes egy picit beszélni, azt gondolom, hiszen tisztán és világosan le van írva, hogy mi számít előzésnek, és mi az a pozíció a két autó között, ahol már engednie kell a támadott félnek, ugye, hogyha az autó felénél valaki bent van a másik mellett, tehát eljut az autójának a feléig, akkor már ő is elfordulhat. Az ideális híven nem lehet őt pincéssel, pedig az történik, hogy neki is megy a falnak, nem csak szélesen fordul, nem csak a kavicságyra sodródik le, hanem még a falat is megtalálta. Egy kemény manőver volt, én azt gondolom, hogy senki nem volt ebben vétkes, egész egyszerűen nem volt annyi hely, hogy ilyen tempóval azt a kanyart külsőiben be lehessen venni. Igen, ez az, amiről beszéltem, hogy ott szoktak előzni a pilóták, és itt is láthatunk egy próbálkozását, sajnos csak egy autó jött el ebből az esetből. Én kíváncsi vagyok a visszajátszásra majd, hogy mit látunk. Én egy picit talán leszorítva láttam Ádámot ebben a kanyarban, de ezt nem biztos, hogy így elsőre helyesen meg tudjuk ítélni. Leitner és Zuba küzdelmét láttuk közben, Leitner Norbi megelőzte Zubát, és akkor nézzük, itt van belül Csikós, mellette pincés, Csikós amennyire tud szűken fordul, egy kicsit azért kisodródott talán. Na, mi a véleményed erről? Hát szerintem megzavarhatta Ádámat, igen, egy talán picit, mint a szélesre csúszott volna Csikós, és már nem tudott belekorrigálni, ugye ott nagy tempóval érkeznek az autók, ott egy picit belefékez az ember, akkor megborul az autó egyensúly, és utána nem olyan könnyű ezeket a GT3-as gépeket megszelidíteni, és talán ez lehetett az oka, hogy Ádámnak sem sikerült, és sajnos elcsúszott a fali. Rós András, előtte pedig Zuba, aki tehát elvesztette a harmadik helyet Leitnerrel szemben. Leitner Norbi szépen fűzi át magát, azt követően, hogy talán egy kis meglepetésre az időmérő edzést követően csak a 4. helyet tudta megszerezni, de amilyen küzdelem itt közben, nagy valamint Bencsik. 11. helyért zajlik a küzdelem, nagy átfűzte magát. Bencsik 2 pozíciót jött előre a rajtóta. Ugye egy több nagy versenyző is van. Nagy Szilárdról van szó, Nagy Ádám a 9. helyen. Igen, Szilárdot ezzel a sárga, szürke, vanabis festéssel látnak. Még Nagy Ádám egyébként BMW-zik, úgyhogy az autókról könnyű őket szerencsére megkülönböztetni, mert Szilárd egy Mercedes-Evo volánja mögött. És tovább partol Bencsik, ja.
hátul is volt némi mozgolódás, viske valamint madarász közt. Itt pedig egy kicsit előrébb kapcsolva, hiszen ez egy kicsi azért érdekesebb küzdelem, melynek egy részéről már le is maradtunk. Rós András ugyanis megelőzte Zubát, aki folyamatosan csúszik vissza, és szó szerint tolja maga előtt Szilvási, összeért a két autó, mögöttük pedig érdemes Csikósra figyelni, valamint Csikára, és ott a háttérben talán még Nagy is megérkezhet, Csika próbálkozott Csikós mellett. És aki pedig keményebben próbálkozik, a Zuba azzal, hogy visszajöjjön, mi történik Rós Andrással? Keresztbe áll az autója, és rengeteget veszít, nagyon sokan elmennek mellette, talán a 10. helyre vissza fog ezzel esni. A 9. sorolt be végül Nagy mögé, Nagy Ádám mögé. Valószínűleg összeérhetett a két autó, és ez az a kanyarpont, amiről itt még a verseny megkezdés előtt beszéltünk, hogy nagyon-nagyon fontos, hogy az autónak megmaradjon a balansza, hogy valaki jó tempóban tudjon kigyorsítani, és hát valószínűleg ez az összeérés, ez nem segített Andris Mercedesének, és egy picit elvesztett az uralmat fölötte, de szerencsére sikerült megfogni. Nagyon nehéz feladat egyébként ezt az Evo-t így visszaterelni a pályára, de neki összejött, úgyhogy hát tovább. És milyen csatát vívtak itt az előző pillanatokban Ulrikkal. Próbált Ulrik Tamás előrébb jönni, azonban Rós András azért ezt a pozíciót már nem hagyta. Nyilván Rós András, aki megint hibázik egy eléggé szépen. Tempó tekintetében gyorsabb alapból, mint Ulrik, most azonban egy kissé szétesettnek tűnik. Én azt lenne nagyon fontos tudni, hogy sérült az autója esetleg ebben a koccanásban, már ha volt koccanás, mert erről sem vagyok feltétlenül meggyőződve, lehet, hogy elmelegettünk. Még ugye ezekről az autókról tudni kell, hogyha egy ilyen hirtelen csúszást produkálnak, utána hiába szedi össze az ügyes pilóta, akkor is a gumik a hőmérséklet az jelentősen megugrik, ami további hibákat eredményezhet. Nagy Ádám és Sinka Dániel autója ér össze, ezúttal ebből nem lett komolyabb ütközés, azonban egy komoly csata lehet ebből, Nagy ugyanis továbbra is próbálja támadni Sinkát, ott van mellette belül, kanyarok óta, legalább két kanyar óta együtt, egymás mellett a két autó. Nagy támadását azonban visszaverte Sinka Dániel. Igen, elképesztő, amit itt művel a két pilóta. Az Audiról egyébként elmondanám, hogy az egyik legkülönsúlyozottabb autó, miközben újabb próbálkozás nagytól ezúttal a külső íven, a Sinka ezt is állja, védi. Úgyhogy az Audinak a tempója az gyakorlatilag az egyik legkiegyenlítettebb. Őtől nem fogunk látni szerintem különösen kilengéseket. Nem a leggyorsabb autó, de egy nagyon stabil gépezet. Tökéletes választás lehet azoknak, akik mindenhol szeretnének jól menni és nagyban gondolkodnak. Adott esetben egyébként ezt a bajnokságot úgy is meg lehet nyerni, és az az MVP rendszer is erősíti ezt, hogy valaki adott esetben nem szerez futamgyőzelmet, vagy sokkal kevesebb futamgyőzelmet szerez, mint egy rivális, viszont sokkal kiegyenlítettebb teljesítményt tud nyújtani. Adott esetben stabil, dobogós vagy top 5-ös helyezésekkel ezt a bajnokságot meg lehet nyerni, úgyhogy érdemes erre is azért figyelni, hogy nem feltétlenül azok lesznek majd a bajnokság elejében, hosszú távon, akik az első versenyen el tudnak szakadni a többiektől. Hát aki itt az első versenyen elszakad, most már több mint 2 másodpercre, az Tóth Dávid, úgyhogy őt jelen pillanatban úgy tűnik, hogy senki nem tudja utolérni. A második helyen Simon és Leitner közt alakulhat ki majd küzdelem, valamint amit látunk a képen is, hogy Zuba és Szilvási csapnak össze egymással. Hát azt gondolom, ennek a versenynek eddig 2 főszereplője van, az egyik a Zuba, a másik pedig egyrészt Rós András, akkor lehet, hogy 3 főszereplőt fogok mondani, mert azért Rós András is belekeveredett itt az előző pillanatokban nagy küzdelmekbe. Másrészt pedig a jelen pillanatban 8. helyen álló Nagy Ádám, mert az élmezőnyben ő lépett előre a legtöbbet, most már 3 javított pozíciónál tart a 8. helyével. Így van, egy rendkívül szorgalmas pilótáról beszélünk egyébként Nagy Ádám személyében. Ő ez a 240 kör, amit említettél, ez tőle egyáltalán nem szokatlan, ő nem rest beletenni a munkát egy-egy utam felkészülésében, általában meg is hozza az eredményét, úgyhogy rendkívül jól megy Ádám. Közben kavarodik a sorrend, de ez csak egy pillanatnyi probléma, természetesen a valóság az az, hogy Tóth továbbra is vezet, Simon és Leitner, a további sorrend. Itt az előbb láttuk, hogy Simon és Leitner is összecsaphat egymással, illetve össze is csaptak. Azonban egyelőre komoly küzdelmek, nagy csaták nincsenek a mezőnyben, mármint a nagy csatát arra értem, hogy egymás mellett haladjon két versenyző. Hosszú még a verseny, a fél távhoz sem érkeztünk el.
35. körében tartunk a viadalnak. 17 kört kell megtenniük a versenyzőknek, még egyszer hangsúlyozzuk. Ez a 17 kör ezekkel az autókkal már csak azért is nagyon küzdelmes lesz, mert nagy valószínűséggel egyszer ki kell állni a boxba. Igen, és a kiállásnál nem mindegy, hogy mennyi üzemanyagot vételez az ember. Ugye az időbe telik, míg az autóba tankolnak, úgyhogy lehet, hogy valaki azt a taktikát választott, hogy inkább kicsit visszavesz a tempóból, kicsit spórolósabban megy, és amennyivel kevesebbet kell tölteni majd a pitben az ő autójába, ott visszanyeri ezt az időt, vagy még többet, és így majd egy jobb pozícióban tér vissza a pályára, mint ahonnan esetleg. Mennyire jelentős a gumikopás, mekkora szerepet játszhat az, hogyha valaki esetleg korábban vált, de korábban jön a boxba és frissebb gumikra vált, mekkora előnyt lehet ezzel összeszedni? Igazából itt a gumiknak inkább a hőmérséklete az, amivel jól kell bánni, ezért is említettem az András balesete után, hogy valószínűleg felforrósodhatnak azok az abroncsok. Mert hogyha sikerül üzemi hőmérsékleten tartani ezeket a gumikat, akkor rendkívül jól bírják. Nem a kopás az, ami iszonyatosan jelentős ezeknél a gépeknél, hanem inkább az, hogy végig a megfelelő hőmérsékleten tartsák a versenyzők, ne fékezzék el, kiáraton ne csúsztassák, ne úgy essenek be a kanyarba, és ez az, amit egyébként látunk. Úgyhogy rendkívül ügyesen oldják meg a feladatot. Szilvási Patrik az előző kanyarnak a féktávját elég rendesen elspórolta, nem akarta betenni az autót zuba mellé. Mögöttük pedig ott ilyen csikós, kisebb bolyok kezdenek kialakulni. Egészen konkrétan itt a 4., 5., 6. helyen látunk egy bolyt, aztán mögöttük gyakorlatilag a fél mezőny egy másik boly, nagy valamint Ulrik közt látszik némi pozíciócsere a 10., 11., 12. helyen, ugyanis itt van Ulrik, ő az, aki mellett most már Bencsik is el tudott menni. Ami nagyon érdekes volt, és nem tudom, hogy hallottad, de érdemes figyelni a hangokat, ahogy Szilvási érkezett a hosszú egyenes végén, egész egyszerűen benyomta kuplungot. Ezzel is spórolva az üzemanyagot, úgyhogy én azt gondolom, hogy sokkal lehetnek ezzel a taktikán. Nagyon érdekes lesz az első futam vége, hogy hogy alakul. Az utolsó körökre lesz majd tehát érdemes figyelni ilyen szempontból is, meg persze ezekre az apróságokra. Ezért mindenki megpróbálja a gyakorlatilag lehetetlen megspórolni annyi üzemanyagot, hogy körbe lehessen menni 17 alkalommal ezen a pályán. Itt a középmezőny királlyal, jelen pillanatban ő a 15. helyen, Király Levente egy pozíciót javított a rajtóta, és azért érdemes majd figyelni egy kicsit előrébb, ugye a legjobb 10-re, mivel aki a 10. helyen fut be ezen a versenyen, az majd a második versenyt az elsőről kezdheti, úgyhogy jelen pillanatban Nagy Szilárd az, aki az első helyről indulhatna, de hát mondom még egyszer, nagyon sok van még hátra a versenyből, nagyon sok minden történhet, és az is előfordulhat adott esetben, hogy a két nagy összecsap egymással. Egyelőre Nagy Ádám előrébb, mögötte Nagy Szilárd, azonban, hogyha a köridőket nézzük, akkor Nagy Szilárd gyorsabb, legalábbis az előző körben gyorsabb volt. Így van, és hát ne felejtsük el, hogy a második fordított rajtrácsos futamért ugyanannyi pontot osztanak, mint az elsért, úgyhogy ez is lehet egy taktika, főleg, hogyha valaki az üzemanyaggal szeretne spórolni, hogy a rövidebb futamon egy picit jobb helyről tud elindulni, és akkor talán nem keveredik annyi csatába, ez egy közepén. Ez pedig egy rövidebb féktáv volt az előbb Nagy Ádámtól, ami nem igazán volt kifizetődő, túlcsúszott a kanyaron, ennek megfelelően pedig a két nagy küzdelme az össze is jön, Nagy Szilárd ott van mellette, próbálkozik az előzéssel, és nagy kérdés az, hogy a két nagy, hogy jön ki ebből a küzdelemből. Egyelőre fej-fej mellett megjósolni is lehetett, hogy mi lesz ennek a csatának a vége. Hát egy apró csattanás, egy apró koccanás, és ebből a legjobban Bencsik jön ki, aki föl is ugrik ezzel a 10. helyre. A két nagy pedig annyira összeveszett, hogy Nagy Szilárd visszacsúszik a 11. helyre, sőt, lehet, hogy még Úrik is el tud menni mellette, ő jelen pillanatban a 12. Úgy van, és ki kell emelni, bár nem olyan látványos, hogy óriási bravúr volt Nagy Szilárdtól, hogy meg tudta fogni az autót, ugyanis itt teljesen kibillentett az egyensúlyából Nagy Ádámnak a BMW-je ezzel a kis kocsanással. Nem tűnik ez így a képernyőn keresztül egy nagy ütközésnek, mégis ezeknél az autóknál nagyon sok mindent befolyásol, és itt a Szilárdnak nagyon gyorsan kellett erre reagálni, ami végül is sikerült, és két pozíciót bukott, ami talán nem a világ, és még visszahozható ez a fontos is. Na és akkor Bencsik megpróbálkozik egy előzéssel, és nem csak megpróbálkozik, de össze is hozza ezt az előzést. Följön ezzel a 9. helyre, és a két nagy megint összecsap, jöhet a revancs.
Azonban ezúttal is úgy tűnik, hogy a 11-es rajtszámmal Nagy Szilárd az, aki a rossz a pozícióba verekszi magát. Hát aztán lehet, hogy majd egyszer befűzi úgy az autóját. Például ennél a kanyarnál, ugyanis most ő lesz a jobb íven az egyenes végén, ugyanis majd egy jobbos fog következni. Úrik is nézeget, hogy hol tudna elmenni esetleg, és adott esetben még az is lehet, hogy hárman fognak elfordulni egymás mellett. Az azért egy eléggé vad szenárió lenne. Azonban Nagy Szilárd most ott van a belső íven, és végre sikerül az előzés, és Úrik ezt kihasználva, egy kicsit talán leterelve a másik nagyot, Nagy Ádámot a pályáról, próbálkozik szintén egy előzéssel, Úrik azonban marad egyelőre ott, ahol van, egészen konkrétan a 12. helyen. Igen, zseniális előzés volt ez Nagy Szilárdtól, és Úrik egy pillanatra beállt mögé, és nagyon jól kihasználta a szélárnyékát, majd azonban a kanyar előtt úgy döntött, hogy mégsem próbálja meg ezt az előzést. Lehetséges, hogy egy spórolós taktikáról beszélgetünk, és inkább nem szeretne csatázni, ezért nem vállaltam ezt a manővert. Előle egy pillanatra látszott a két nagy újabb küzdelme, és még mindig egymás mellett, hát lehet, hogy egész versenyen el lesznek egymással. Nagy Szilárd tartja az előbb megszerzett pozíciót, és lehet, hogy ezzel Úriknak nyit kaput, és lehetőséget biztosít arra, hogy ő is becsatlakozzon ebbe a küzdelembe. Óriási csata! Igen, mint ahogy említettem, ezekkel az autókkal lehet, és a fiúk szerencsére csinálják is a műsort jelenleg. Ez a hármas az elég jól összeállt, úgyhogy itt pozícióváltásokra még lehet számítani szerintem. Sőt, most már nem csak hármas, hanem szép lassan ötös lesz ebből a küzdelemből, vagy lehet, hogy még többen is becsatlakoznak ebbe a csatába, ugyanis ott van Madarász mögöttük, ott van Viski, ott van Király, és adott esetben még az sem kizárt, hogy Henrik és Gyűrik felcsatlakozzon, és fölérjen erre a párosra, vagy erre a trióra. Most megint az látszik, hogy a két nagy összecsaphat egymással, Úriknak már egy kicsit hátrafelé is kell figyelni, mert nem tudta kihasználni a lehetőséget, nem tudott elmenni a vetélytársak mellett, ennek köszönhetően pedig Madarász már konkrétan ott volt az előbb a hátsó lökhárítóján. Így van, és Madarász Gergő után Király Levente érkezik, aki kettő helyet is előre lépett. Ohohohoho, Úrik! Nekiveri az autóját a falnak! Csak egy pillanatra lehetett látni, én úgy láttam, hogy senki nem ért hozzá, és egy kigyorsításos megcsúszásnak volt ez köszönhető, de talán, hogyha majd egy visszajátszás, nem tudom, hogy tudunk-e róla mutatni, akkor abból látszódna, hogy mi volt egészen konkrétan a helyzet. Minden esetre itt is az a visszajátszás, itt van Úrik. Megcsinta a füvet. Megcsinta a füvet a bal első kerékkel, és egyből irányíthatatlanná vált az autó. Ezt is említettük, közel a fal, nagyon könnyű elveszíteni ezek fölött, az autó fölött az uralmat. Ez sajnos itt is történt Úrik esetében, úgyhogy egyből érkezett a boxba egy kis szerelésre, reméljük vissza tud térni a pályára még. Főleg amikor ilyen szoros küzdelmek, ilyen kemény csaták zajlanak, akkor egy ilyen apró hiba, amiből persze nagy probléma lett, azért előfordulhat. Na de a küzdelem az folytatódik továbbra is. Madarász mögött most már Király, aki el tudott menni Viski mellett. Én így ő már három helyet lépett előre. Folyamatosan előzget eddig a futamon. Nem hiszem, hogy ő egyébként különösebben spórolna a technikával, akár az üzemanyaggal, akár a gumikkal. De hát ez is egy taktika. Nem tudjuk egyelőre, hogy melyik működik, melyik válik be. Versenyzők pedig folyamatosan gyorsulnak. Hogyha az ötödik helyezett Szilvási Patrik idejét nézzük, 2 perc 4,6 másodpercet tudott autózni az előző körében. Ez egyéni legjobbja volt, de egyéni legjobbat futott Bencsik Tímeo is 2.04.98-al. Igen, Szilvási Patrik egy picit meglepetés nekem, bár ő sem ismeretlen a szimulátorok világába, de eddig nem nagyon láthattuk őt bajnokságokban. Előfordult, hogy egy-egy fordulóra nevezett vagy részt vett, sőt azt hiszem a legutóbbi ilyen magyar bajnokságban többen is, de általában így inkább a hivatalos versenyeken indul, úgyhogy örömteli, hogy ő is csatlakozott a mezőnyhez, és rendkívül jól szerepel ez az ötödik hely, ez azt gondolom, hogy előkelő számára. Rós András verekszi vissza magát az élmezőnybe, vagy legalábbis annak közelébe, jelen pillanatban a hetedik helyen, mögötte Sinka. És közben pedig többen is kijöttek Nagy, valamint Viski, mármint Nagy Ádám, valamint Viski Róbert az, akik meglátogatták a box utcát. Lehet, hogy ez üzemanyag töltés mindössze, és nem volt semmiféle probléma, ami ezt indokolta volna. Azt lesz érdemes majd figyelni, hogyha esetleg látunk éppen a szerelés alatt lévő autókat, hogy megemelik-e
ezeket a GT3-as autókat, ugyanis amint látjuk, hogy egy autó megemelkedik, akkor biztosak lehetünk abban, hogy kerékcserét is alkalmaznak az adott pilóta kocsiján. Amennyiben a földön marad, akkor csak egy rövid üzemanyagvételre állt ki, és folytatjuk a versenyt. Így szemből eléggé veszélyes volt ez a féktáv, amit Sinka vett, majdnem neki ment Rósnak, aztán amikor nyitott a kamera, akkor már lehetett látni, hogy azért van a két autó közt még különbség, és bőven volt ebben biztonsági tartalék. Ugye még a GT versenyzésben is eléggé sokszor előfordul az, hogy összekoccanjanak az autók, kilincsen forduljanak, adott esetben a diffúzort is letörölgessék egy ilyen közepesen hosszú verseny után a port leverni róla. Igen, és hát itt nem lesz nagy szünet, 5 perc után következik majd a második futam, bár oda új autókkal érkezik a verseny. Elég jó lendülettel jött ki Leitner ebből a kanyarból, és simorra rá tud ugrani. A hátrányuk egyébként Tóthhoz képest már több mint 4 másodperc. Nagyon jó tempóban jön az időmérő edzést is megnyerő Tóth Dávid. Eddig ez a versenynap számára 100%-os, hát aztán majd meglátjuk, hogy egyrészt a verseny végeredménye mi lesz, másrészt, hogyha tudja tartani ezt az első helyet, és megnyeri az első versenyt, akkor a 10. helyről hogy tud majd előre jönni. Általában az ilyen fordított rajtrácsos versenyeken, főleg, hogy rövidebb a második verseny, a második futam szokott, főleg annak a rajtja izgalmas lenni, vagy izgalmasabb lenni. Igen, ott egy picit bevállalósabbak a pilóták, és felborul egy nagyon minimálisan az erős sorrend, úgyhogy nagyot lehet nyerni azzal, hogyha valaki rögtön az elején egy picit agresszívabban, akár több pozíciót is tud zsákmányolni magának, és akkor utána már kicsit kényelmesebben lehet autózni, és nem érdemes elosztani a futamra. Úgyhogy emiatt szoktuk látni egy kicsit több koccanást, ütközést a második versenyen, de hát jelenleg még az első futamot nézzük, és ami nekem nagyon nagy kérdőjel, hogy Tóth Dávid mennyit spórol, illetve emiatt mennyit fog majd állni a boxban szerelés alatt, mert szerintem nem sokat, ő most nyomja neki, ami a csövön kifér. Bizony, szép lassan, most már 5 másodperc környékére kúszik az a különbség. Hibátlanul Tóth, gyakorlatilag egész verseny során nem is láttuk, ellenben például Rós Andrással, meg aztán Sinka is az előző körökben főszereplő volt, ugyanis Rós és Sinka Dániel egymásra találtak a 7. helyen, azt követően, hogy még a verseny elején volt Rós Andrásnak egy apró hibája. Mit egyébként érdemes még tudni, hogy a versenyzőket nem csak a pálya kötelezi arra, hogy az aszfalton maradjanak, hanem az iRacingnek van egy büntetési rendszere, az úgynevezett incidens pontokban számolnak, és ezt a pilótáknak folyamatosan naplózza a rendszer, hogy hány ilyen incidens pontjuk van, és hogyha 17-et ebből összegyűjtöttek, akkor automatikusan egy áthajtásos büntetést kell letölteniük. Ugye ezek az incidens pontok úgy jöhetnek össze, hogy egy-egy nagyobb ütközésben szerepel az adott pilóta, ezért 4 ilyen pontot osztanak. Hogyha valaki elveszíti a kontrollt az autója felett irányítóhatatlanná válik, azért 2 darab büntetőpontot kap, pálya elhagyásra pedig minden egyes alkalommal 1-et, úgyhogy így azért nem lehetetlen összegyűjteni ezt a 17 incidens pontot, amire a rendszer automatikusan büntet, illetve hogyha valaki még ezután is tovább folytatja az ilyen jellegű versenyzését, akkor 25-nél automatikusan diszkvalifikálásra kerül. Érdemes egyébként a másik végletet is nézni, mert aki incidenspont nélkül hozza le a versenyt, az egészen konkrétan 10 bónuszpontot kap. Spitzmüller jön közben a boxba, többen is megejtették már a kiállásukat, közben pedig a leggyorsabb körét megfutotta 2.04.2-vel az előző körben Tóth Dávid, tehát ő is folyamatosan gyorsul, folyamatosan növeli az előnyét. Most már a legutóbbi mérési pontnál tényleg majdnem 5 másodperc, 4,93 század másodperc volt az előnye Leitnerrel szemben. Most érdemes nézni, hogy megemelkedik az a Ford. Én nem láttam, ez csak egy üzemanyagvétel volt, úgyhogy Spitzmüller biztosan nem csinál. A szokásos mozdulatok, a szokásos képek és a szükséges képek nagyon valószínűleg vagy nagy valószínűséggel majd a második versenyen is láthatunk hasonlókat. Ez egy kicsit rövidebb lesz, de az üzemanyag az egészen biztosan, vagy hát nem egészen biztosan, de nagyon sokat kell spórolni ahhoz, hogy az üzemanyag az kitartson. Rós András egyelőre nem spórol, mert az látszik, hogy elnyúlt Sinkától. Igen, ez taktikailag
Picit bonyolultabban fog alakulni. Egyelőre úgy látom, hogy az első futamon mindenki ki fog jönni a pitbe, és nem nagyon cserélnek kereket a pilóták, figyelnek a gumik hőmérsékletére, egy gyors üzemanyagvétel, és már jön is ki mindenki újra a pályára. A második futam ilyen szempontból sokkal érdekesebb. Öt másodperc környékén most már Tóth előnye. És hát várjuk azokat a kiállásokat egészen konkrétan, ami majd az élmezőnyben is el fog következni. Hogyha a köröket nézzük, a legutóbbi köröket, ugye az előbb mondtam, hogy Tóth Dávid 2.04.4-et futott, egészen konkrétan 1/100 másodperccel volt lassabb ennél Leitner az azt követő körben, úgyhogy ő is tudja azért ezeket a köridőket autózni, megvan neki is a tempója bőven. Simon Tamás sincsen olyan nagyon lemaradva a köridők szempontjából. Leitner azért egy kis előnyt ki tudott hozzá képest alakítani. Igen, az az érdekes, hogy ezekkel az autókkal a 2.03-as köridők még teletankkal sem lehetetlenek, főleg az élmezőny számára, úgyhogy Dávidnál vissza kell szívnom azt, hogy ami a csövön kifér, egy pici spórolás van, de talán nem annyi, mint egyes versenyző társainál. És ebből szép lassan nem lesz teletank, ugyanis most már eléggé kevés üzemanyag van az autókban, úgyhogy szép lassan jöhetnek azok az időszakok, amikor már tényleg az élmezőny versenyzőit is látjuk a boxban, és ez bizony nagyon érdekes lesz, mennyit tankolnak, mennyi időt vesztenek el a boxban, úgyhogy ez a jelen pillanatban most már 5 másodperc, hát az előbb már 5 másodperc fölötti volt a különbség, most visszakúszik 5 másodperc alá egy pillanatra. Ez mennyire fogja majd a különbséget megalapozni a két versenyző közt, mennyire fog ez a különbség bebetonozódni. Így van, és nagyon sokat számít spórolás szempontjából, hogyha egy pilóta szélárnyékban tud autózni, ugye láthatjuk is, hogy közben Szélvási és Zuba, nem lesz ebből előzés, szóval pont őket akartam mondani, hogy milyen szépen kocsikáznak itt egymás mögött, és ez sokat jelenthet pitben. Na, közben pedig, ha minden igaz, akkor Tóth Dávid megérkezett. Itt Markovics Pétert látjuk, hogy az első kanyarban talán egy kicsit szélesre sodródott, és nem is szélesre sodródott, hanem gyakorlatilag rommá töri az autóját. Nem csak Tóth jött be a boxba, hanem Szilvási, Csikós, valamint Sinka is megérkezik. Úgyhogy a verseny 14. körében az élmezőny egyik fele úgy döntött, hogy kijön. 5 másodperc volt tehát a különbség Tóth, valamint Leitner közt. Ezt majd akkor lesz érdemes figyelni, amikor Leitner is kijön a gyakorlatilag kötelező kiállására. Kerékcsere nincs, üzemanyagtankolás van, rendben van a kiállás, a biztonsági autón azért át lehet hajtani, ez az iRacingnek a sajátossága, ugye a Box utcában úgymond ütközések nincsenek, Tóth tovább mehetett. Szilvási és Csikós, valamint Sinka is kijött már. Közben a kiállások idejeit figyeltem, és hát nagyon hasonló. Ugye majdnem 9 másodperc volt az összes általad említett pilótának a konkrétan pitben tartózkodási idejét, tehát amíg állt és tankolták az autót. Úgyhogy itt nagyon hasonló taktikán gyakorlatilag az élmezőny. Bent volt Bencsik, bent volt Madarász, ők is elhagyták már a Box utcát, és Rós András is úgy döntött, hogy kijön, és elvégzi a gyakorlatilag akkor tényleg kötelező kiállást. Leitner, Simon, Zuba. Ez az első három helyezettünk. Ők még nem voltak kint. Az első, aki már a kiállását teljesítette, az Tóth Dávid. És ha jól látom, akkor Leitner meg is futotta az eddigi leggyorsabb kört, egy 2.03.9, és az az, amit mondtam, hogy lehet ezekkel az autókkal bőven 2.04 alatt jönni. Én azt érzem, hogy mindenki egy kicsit a középutat választotta, hogy úgy megy is, meg úgy tartalékol is az üzemanyaggal, egy teljesen átlagos tempót próbál mindenki hozni, és nagyon jól is sikerül a srácok. 28,6 másodperc jelen pillanatban Leitner előnye, és akkor nézzük, hogy ez mire lesz elég, ugyanis jön Leitner Norbert, valamint szorosan mögötte Simon Tamás. Az lesz majd nagyon érdekes, hogy mennyivel tud esetleg Tóth Dávid Leitner előtt maradni.
előtte tud maradni. Most mindenki fog derülni. Norbi, meddig áll? Itt helyén meddig tankolják? Szuba Péter is megérkezik, és most vagyunk abban a 15. körben, ami a második versenynek a teljes távja lesz. Na most nagy kérdés, hogy eddig bírták üzemanyaggal, vagy egy kicsit még bírták volna tovább, esetleg egy apró kis spórolással. Itt jön Tóth közben. Simán. Ez lehet, hogy még nőtt is a különbség. Mindjárt meglátjuk, amikor teljes tempóval fog majd jönni Leitner Norbi. 4,5 másodpercet írnak egyelőre, 4,4. Hát, egy kicsit csökkent, de mondjuk, hogy egy csökkenést nézünk, akkor ez 5-6 tized másodperc maximum. Úgyhogy sokkal közelebb nem kerültek. Van, ez kevés lesz Leitner Norbinak ahhoz, hogy megnyerje a futamot. Mindenképpen elő kellene húzni a kalapból valami varázslatot, és hát nem sok körül. A Zuba-Szilvási csata pedig a kiállásokat követően is folytatódik. Szilvásinak védekeznie kell Zubával szemben, aki ott a zöld autóval jön. Nekünk jobb oldalt és a kanyar szempontjából jobb íven Szilvási az utolsó millimétereket is kihasználja a pályából. Ezt nem tudom, hogy erre ad-e off-tracket az iRacing, de adott megérte. Annyira mondjuk nem, mert elvesztette a pozíciót. Muszáj volt Szilvásinak egy picit szélesebben fordulni. Zuba betette a BMW-t oda kérdés nélkül, és hát ugye ez az, amit mondtam, hogy a szervezők nagyon világossá tették a szabályzatban, mikor hol kell helyet hagyni a másiknak. Úgyhogy ennek a gyümölcsét láthatunk most is talán a képen. Ilyen rendkívül bravúros előzés volt ez Zubától. És ugye ők nagyon sokáig egymás mellett haladtak. Eljött az utolsó két kör, ahol már itt spórolásról nem beszélhetünk. Zuba egyből akcióba is lendült és megelőzte Szilvásinak. A képen pedig a nagyon gyors Rós András, aki az előző körében megfutotta az egyéni legjobbját 2.04.48-al, és most üldözi az előtte levő Csíkost, és lehet, hogy nem sokáig lesz előtte Csíkos, ugyanis beteszi Rós András az autót, legalábbis megpróbálkozott ezzel, benézett Rós András, azonban Csíkos egyelőre kitart, ott van előtte a BMW, de kérdés, hogy meddig lesz előtte. Tiszta tempó tekintetében Rós András egészen biztosan gyorsabb. Ugye a körök szempontjából, a korábbi körök szempontjából is elmondható ez, valamint az előző métereket megnézve szintén megállapíthatjuk, hogy Rós András bizony nagyon gyors, húzódik is befelé Csikós Dominik, próbálja védeni azt a pozíciót. Nyilván kívülről nem lesz egyszerű dolga Rós Andrásnak, de egy olyan manőverrel megpróbálkozhat, hogy egy kicsit hamarabb megfékezi az autót. Hát ő inkább ott tartja kívül, és aztán majd egy jobb kigyorsítás a fókusz el, de hát végül nem ez lett a taktikája Rós Andrásnak. Villog egy kicsit, megpróbál ráijeszteni az előtte levő BMW-re. Maradt Csikós egyelőre előtte, azonban sikerült belekergetnie a hibába. Csikós elrontja egy kicsit ezt a kanyart, bár ott vannak még egymás mellett, és Rós András lesz a kedvezőtlenebb íven, de lehet, hogy még a kanyar előtt meg fogja tudni csinálni az előzést. Jó, hogyha be tud menni Csikós BMW elé, akkor le tudná zárni a belső ívet. Egyelőre azonban ez úgy látom nem sikerült, és Csikós a belső íven el tud fordulni első két-kettőjük közül. De szorosan voltak egymáshoz képest, és nem sikerült beültetni a hintába. Itt azonban talán igen egy kicsit. Megint befűzi belülre Rós András az autót, Csikós azonban kitart. Nagyon agresszívan támad most Rós András. Látszik, hogy gyorsabb, mint Csikós Dominik, de Csikós nem hagyja magát. És hagyná magát, versenyre neveztünk, versenyre jöttünk. Egy kör lesz hátra. Kíváncsi vagyok, hogy meg tudja tartani ezt a hatodik pozíciót Csikós. 2 pont a tét, ugyanis ennyi a különbség a hatodik, valamint a hetedik hely közt. 26, valamint 24 pontot kap az adott pozícióban végző versenyző. Valamint az is a tét, fura ezt kimondani, hogy kiindulja a hátrébb. Ugyanis ha Rós András megcsinálja ezt az előzést, akkor a fordított rajtsorrendben az már neki kedvezőtlenebb lenne. Minden esetre a pontok szempontjából egyértelmű a helyzet, Rós András előzni szeretne, Csikós azonban szeretné minden eszközzel megakadályozni ezt. Itt van a Canada Cornerben, láthatunk egy előzési kísérletet Andristól, és így sikerül. Hát itt nem gondoltam volna, hogy ez meg lesz a külső éven, egy picit összeért a két autó. Oho! Sinka is megérkezik. És ő is el tudott menni, vagy egyelőre a kérdőjel még ott van. De célegyenes végi jobb kanyar lesz a verdöntő, egyelőre visszaállt mögé egy kis szélárnyékot fogni, nagyobb lendülettel érkezhessen meg, de Csikós ezt kihasználban pedig levédi a belső ívet. Menet közben pedig megkezdődik az utolsó kör a versenyen, Csikós ugyanúgy, ahogy Rossal szemben tartotta a pozícióját,
hogy most Sinkával szemben is védekezik. Még egyszer ide a mezőny, tehát már nem fog visszajönni. Az utolsó küzdelmeket látjuk, az utolsó előzési lehetőségek. Az, hogy az élen mi a helyzet, gyakorlatilag nagyon régóta eldőlt. Első, második, harmadik helyen itt már nem lesz változás. A negyediken még lehet, mert szoros a küzdelem Zuba és Szilvási közt, meg persze itt is lehet még nem csak küzdelem, hanem pozíció változás is. A hetedik helyet próbálja ugyanis átvenni Sink a Csikóstól. Megint az a pozíció, ez a balos kanyar, ahol azért lehet előzéssel próbálkozni, és ahol általában, hogyha valaki előzéssel próbálkozik, akkor abból nagyon szoros küzdelem lesz, és ezen a csiki-csukis részen elindulhat egy hasonló ahhoz, mint amit a Rózs-Csikós csatánál láttunk. Itt van közben a negyedik helyért folytatott harc, Zuba előrébb, a zöld-fekete autóban tartja egyelőre magát a negyedik helyen, Szilvási valahol tud-e támadni vajon? Ez még a következő méterek kérdése. Meg persze az, hogy Sinka tud-e támadni, és valahol el tud-e menni Csikós mellett. A King után, ez a gyors jobb kanyar után a Canada Cornerben féktávon lehet egy kis esélye, hogyha oda mélyebben be tudja ereszteni az autót, és nincs levédve a belső ív, akkor ott a kigyorsításon meg lehet. A futamgyőzelem pedig nagy valószínűséggel innentől kezdve már meg lesz Tóthnak, az utolsó köröket elengedte, az utolsó métereken annyira már nem nyomta Tóth Dávid, a lényeg azonban az, hogy ő szeli át elsőként a célvonalat, és övé az első futam győzelme, Leitner Norbert a második helyen, Simon Tamás pedig behozza az autót a harmadik helyre, és végül a negyedik pozícióban Zuba vagy Szilvási, Zuba még... Egy kicsit cikázott Szilvási előtt, de azt gondolom, hogy nélkül is meg tudta volna tartani ezt a negyedik helyet Szilvási. Tehát az ötödik, hatodik helyen Rózs és Csikós végül ragaszkodott ahhoz a hetedik helyhez. Sinkát visszaverte, Sinka támadását visszaverte. Nagy Szilárd a kilencedik, Nagy Ádám pedig a tizedik. Ez azt jelenti, hogy Nagy Ádám fogja majd a versenyt, a második versenyt az első helyről kezdeni. Nagy első sor tehát a második futamon. És Bencsik Tíma érkezett meg a 11. helyre, őt pedig Viski Róbert követte az RSM Racing pilótája, Henrik Dávid a 13. helyen, Spitzmüller Richard a Forddal végül a 14. helyen érkezett be, ami szerintem egy szenzációs teljesítmény azzal a technikával. Urik Tamás a 15. helyen, Eke Dávid szintén Forddal 16. Szalmási Ádám 17. Györik Bence a 18. pozícióban, Madarász Gergő 19 és Pincés Ádám zárja a pontszerzők sorát. Ugye Ádám a baleset után még sikeresen visszajött a pályára, és egy pontot még összetudott csinálni. Pincés Ádám tehát a 20. helyről kezdheti majd a második versenyt. Ez is érdekes lesz egyébként, mert a tempója neki abszolút megvan. Azt még érdemes kiemelni, hogy Szalmási Ádám, aki a 17. lett, ő a mezőny végéről tudta elérni ezt a pozíciót. Ő az, aki a legtöbbet tudott javítani a rajthoz képest, úgyhogy ő 13 helyet előre lépve a 17 körös versenyen végül. Itt látjuk a végeredményt közben, a teljes verseny végeredménye, tehát Tóth Dávid, a győztes, Leitner Norbert a második, és Simon Tamás jött be a harmadik helyre. Simon Tamás mögött a csapattárs, Zuba Péter, olyan nagyon sok minden az élmezőnyben nem változott, de azért Leitner előretörése az érdekes, és nagyjából erre is számítottunk. Rós András hatodik helye az látva azt, hogy milyen kalamajkákba került bele, azért egy pozitív dolog, ugyanis ő nagyon messziről jött vissza, és akkor még egyszer a másik fele a mezőnynek, Bencsik, Viski, Heinrich, Spitzmüller, az utolsó pontot, ugye Pincés Ádám csípte el a 20. helyért, ugyanis pont jár még, és 27-en fejezték be a versenyt. Hamarosan tartunk egy rövid szünetet, nem lesz azonban hosszú ez a szünet, ugyanis nem sokára kezdődik a második verseny. Néhány perc múlva jövünk a második verseny képeivel tehát.
A Motan Business Hub partnerei a Thomas Breitling, a Logipak és a Staff House. Egy azt gondolom, eléggé izgalmas első futamon vagyunk túl, és a második verseny izgalmai azok talán még ennél is túlmutatóbbak lesznek. 15 kört fognak teljesíteni, tehát a versenyzők majd második nekifutásra. Hogy értékeled első körben ezt a futamot? Remélem, hogy neked is tetszett. Abszolút tetszett, jó volt látni, hogy a srácok egyből az első futamon megmutatták, hogy mit tudnak. Tóth Dávid elképesztő tempót autózott végig az Arnes Competition versenyzőjéről beszélünk. Ugye a csapattársa Pincés Ádám sajnos egy ütközés során pórul járt, de Dávid tempója egészen elképesztő, viszont nem meglepő, hiszen az előző két bajnokságot is ő húzta be, úgyhogy a regnáló bajnoktól el is vártuk, hogy valami komolyat villancson már itt Road Amerikán. Igen, így kell regnáló bajnokként kezdeni egy szezon. Így van. Milyen esélyei lesznek a tizedik helyről? Csak egy gyors tipp, meg lesz, nem lesz meg. Én azt gondolom, hogy a futamgyőzelem nem lesz meg. A Leitner Norbit erős várományosának tartom, pedig csak egy helyen indul előrébb. Bár Dávid nagyon agresszívan át tudja rágni magát a mezőnyön. Ettől függetlenül taktikában szerintem lehet, hogy erősebb lesz Leitner. Úgyhogy kíváncsi várom, hogy mi fog történni. És hát nem szabad leírnunk Szilvási Patrikot sem, aki rendkívül jól osztotta be az autóját az első futamon, Sinka Dánielhez hasonlóan. Csikos Dominikról is tudjuk, hogy nem fukarkodik az eszközökkel, amikor előzésről van szó. Nagy Ádámnak a sok beletett munka kifizetődött már az első futamon is, úgyhogy itt többféle megközelítést láthatunk a pilóták részéről. Szerintem izgalmas futam lesz. A helyzet pedig nagyjából már mint a lebonyolítás szempontjából hasonló lesz, annyi különbséggel, hogy itt 15 kört fognak megtenni a versenyzők, és az előző verseny első 10 helyezettje fordul, tehát Tóth Dávid ezúttal a 10. helyről indul, majd Leitner Norberttel egy sorból, az első sorban pedig Nagy Ádám, valamint Nagy Szilárd. Sinka Dánielre is érdemes azért figyelni, aki majd a harmadik helyről kezdi a versenyt, ugyanis a tempó az nála is abszolút megvan. Én azért arra is kíváncsi leszek, hogy Rós András innen az 5. helyről előre tud-e majd lépni, és maga mögött tudja tartani majd a nagy riválisokat, hogy Zuba Péter és Simon Tamás párharcának második fordulója az hogyan fog alakulni, valamint, hogy az előző versenyt a 20. helyen befejező Pincés Ádám mennyit tud előrelépni. Azt gondolom, hogy nem tévedünk nagyot akkor, hogyha azt mondjuk, hogy ezen a versenyen, ha nem történik valamiféle probléma, akkor Pincés Ádám lesz az, aki a legtöbb pozíciót tudja majd javítani. Igen, Ádám nincs szerencsés helyzetben, ugyanis ez a baleset nem csak az első futamát, hanem a másodikat is megpecsételte. Ez a 20. hely semmilyen szempontból nem előnyös számára, főleg, hogyha esetleg ő is a spórolásra játszott volna. Azt most ő nem nagyon tudja megtenni, pozíciókat kell fogni a pályára, a pályán előre kell lépnie, előre kell törnie. Nem tudom, hogy eközben mennyire fér bele az, hogy esetleg elvegye előbb a lábát a gázról. 15 kör, tehát a versenytáv egy nagyon kicsit rövidebb lesz, azonban ahogy már az előző versenyen beszéltünk arról, érdekes taktikai csata lehet ez. Ugyanis láttuk, hogy 14 kört kibírnak az autók. 15-öt kéne megtenni egy tanküzemanyaggal. Ki az, aki beáll majd spórolni? Ki az, aki majd úgy játszik, hogy elveszi a gázt az egyenes végén? Adott esetben ki az, aki már az előző versenyen erre játszott? Hogy ezt meg lehet-e csinálni versenykörülmények közt? És ki az, aki letesztelte ezt a dolgot, kijött neki az, hogy vagy meg lehet csinálni, vagy nem, és bevállalja, és adott esetben mondjuk a 12. helyről megnyeri a versenyt, csak azért, mert neki nem kellett kiállni a boxba. Így van, körülbelül ilyen 10 és 20 másodperc között időt lehet azzal nyerni, hogyha valakinek nem kell a pitbe jönnie extra tankolásért. Azzal együtt, hogy beleszámítottam azt is, hogy a körei nyilván lassabbak lesznek, azonban egy dolgot nem érdemes elfelejteni, mégpedig azt, hogyha valaki spórolós köröket jön, amit majd fogunk látni a köridőn, és mondjuk adott esetben ilyen 16-os, 17-es, illetve 06-os, 07-es köröket produkál, akkor könnyen csata középpontjába kerülhet, őt megpróbálhatják megelőzni, amivel még többet veszít, és esetleg ezt a plusz időt, amit megnyerhet ezzel a spórolással, ezt úgy hagyja ott a pályán, hogy valójában azzal kell elfoglalnia magát, hogy védekezzen, vagy éppen elengedjen másokat, az mind-mind időveszteség.
Szép lassan a felvezető autó elérkezik a pálya utolsó szakaszába. Egymás mellett tehát egy Mercedes, valamint egy BMW, két nagy, Nagy Szilárd, valamint Nagy Ádám, ők indulnak az első sorból. Mögülük indul majd Sinka Dániel és Csikós Dominik, valamint Rós András és Szilvási Patrik foglalja el a harmadik sort. A negyedik sorban Zuba Péter és Simon Tamás, az ötödikben pedig az előző verseny első két helyezettje, Leitner Norbert és Tóth Dávid. Az is érdekes egyébként, hogy mögülük majd Bencsik Tímea milyen eredményre lesz képes, Spitzmüller Richard és Ege Dávid, a két gyengébb autóval versenyző pilóta. Előrébb tud-e majd jönni, hátrébb esik, mire lesz képes ezen a versenyen, de javítani az ott esetben az előző versenyen megszerzett pozícióján. De amit már az első versenyen láttunk, más pozícióban, más szituációban a két nagy csatája az megismétlődik-e majd olyan szempontból, hogy egy nagyon agresszív küzdelemből egy összeakadás lesz akár már az első métereken. Ezt hamarosan megtudjuk, a mezőny ugyanis már itt van a célegyenesben. A felvezető autó lassan kiáll, egy éles mozdulattal behúzódik a box utcába, és hamarosan a zöld jelre rajtolhat a mezőny. Fölmásznak ezen a nagy dombon. Ikonikus ez itt Elkhart Lake-ben, a Road Amerikán, és ebben a pillanatban lengetik is a zöld zászlót, és aki a rajtot jobban elkapta, az Nagy Dávid, egy kicsit Nagy Szilárd beragadt, és Rós András autója inog meg. A harmadik sorban, a negyedik sorban csúszik most már vissza Rós András, talán a tizedik hely környékén található Rós. És igazából a két nagy el tudott jönni, Szilvási, valamint Sinka van nagy küzdelemben, Sinka tud előre törni talán a második helyre. Egyelőre Sinka marad a harmadika, mögöttük nagy a küzdelem, Csikós, valamint Szilvási egymás mellett. Szilvási lesz majd a kedvezőbb pozícióban, azonban mindenki visszasorol a másik mögé, liba sorban a versenyzők, Csikós kívülre húzza az autót, el is hagyja egy pillanatra a pályát, és úgy próbál elmenni Sinka mellett. Ennek nem lett jó vége, legalábbis pozíciót nem sikerült javítani, hátul pedig az egyik Ford, vagy Eke, vagy Spitzmüller, aki megpördült. Úgy láttam egyébként, hogy a rajtnál Rós András, mintha még a falat is érintette volna, szerintem Andris ott a kiszorították, és egész egyszerűen elfogyott a hely. Szilvási sem jött el végül túl ideálisan, vagy jött ki túl ideálisan ezekből a csatákból. Tóth azonban már lépked előre, Tóth Dávid a hetedik helyre jött előre. Rós András három pozíciót esett vissza, Tóth pedig hármat előre lépett. Ez a különbség gyakorlatilag a két versenyző közt, Rós ezzel pont hátra esett Tóth mögé. És Tóth már is támadja az előtte levő Szilvásit. Szilvási azonban védekezik, Tóthnak azonban nem sikerül ellenállni. Sőt, még lehet, hogy Leitner mellett is el tud menni Tóth, mert Leitner lesotródik az ívről és elmegy mellette Tóth. Leitner azonban visszatámad, ez ennek a csiki-csukis résznek a különlegessége, hogy adott esetben ilyen veszett helyzeteket is meg lehet még menteni. Majdnem Szilvási is vissza tudott jönni, sőt, Szilvási összeért Tóttal. Előttük is zajlik azért a harc Csikós, valamint Sinka közt a harmadik helyért. Arra is érdemes félszemmel odafigyelni, Csikós jelen pillanatban a harmadik, és bizony ott van a lehetőség, visszatámadhat Szilvási, nem tudja betenni azonban egyelőre az autót. Igen, Tóth Dávid hátsó lökhárítóját találta meg egy pillanatra a Szilvási Patrikot a kigyorsítás folyamán. Ez lehet, hogy egy kis plusz lendületet is adott Dávidnak, ugyanis utána simán le tudta védekezni az első kanyart, illetve hát Patrik nem is igazából támadta őt. Lehet, hogy a Tóth Dávidnak most itt tökéletes a Leitner Norbert mögött is megpróbál egy kicsit spórolni. A köridők lesznek majd nagyon beszédesek, hát nem az első köré, mert az nyilván a rajt miatt nem tartalmaz valós adatokat, nem látjuk, hogy ki milyen tempót megy, de a második, harmadik körben már érdekes. Két izgalmat is láttunk, egészen konkrétan azt, hogy Úrik milyen szépen beültette a hintába Miskit, valamint, hogy jön előre Pincés. Pincés már a 15. helyen, és valószínűleg számára nem ez lesz a végállomás. Itt látjuk még egyszer a rajt utáni pillanatok talán ezek, amikor megpördült Spitzmüller, avagy Eke, Eke volt az.
bocsánat, Spitzmüller volt az, aki megfordult. Eléggé nehéz megkülönböztetni a két autót, teljesen ugyanolyan a festés, sőt, még a név is az autón teljesen ugyanaz, de Spitzmüller Richard volt az 52-essel, aki eldobta az autót. Itt pedig Sinka mögötte Leitner, Nót, és Nót mögül pedig nem akar leszakadni Szilvási. Továbbra is ott van a hatodik helyezett, az első futamot megnyerő Nót mögött. Leitner és Tóth egyaránt négy helyet léptek előre, azonban úgy tűnik, hogy ezzel egyelőre megelégedtek. Én azt gondolom, hogy el fognak köszönni sporolni, de hamarosan látjuk ezt a időt, hogy mit tudhat. 0-4-nek mindenképpen meg kellene lennie akkor, hogyha a pilóták megpróbálnák kihozni az autóból a maximumot. És nézzük. Ez egy 0-5-3 Leitnertől. És egy 0-4 vége Tóth Dávidtól, ennél ők tudnak gyorsabban jönni, úgyhogy ez az adat veszélyes. 0-4-36-ot jött Csikós Dominik a harmadik helyen. Szilvási próbál nézelődni, nyilván nála is az a kérdés, hogy mennyire játszik arra, hogy spórol, mennyire akar ő egyáltalán előzni. Az előző versenyen is láttuk, hogy ezért volt olyan, hogy Szilvási elvette a gázt, meg több versenyzőnél is volt olyan, hogy mindegy lepróbálva azt, hogy mi lesz majd a második versenyen, ezért visszafogták magukat. Nem elképzelhetetlen, hogy ebből a nagy bolyból igazából senki nem akar előzni, vagy legalábbis a bolynak az első fele nem akar előzni. Még. Majd a verseny végén. Az utolsó végén. Körben, igen. Így van. Akkor fontos, hogy elő legyenek a pilóták az utolsóban. Az utolsó métereken fontos. Tóth Dávid az autóból, valamint jobb felül látjuk magát, a versenyzőt is. Nem látszik, hogy túl stresszelné Dávid ezt a vezetés dolgot. Viszonylag nyugodtan szokott rágetni ezeket a gépeket. Igen, sem ő, sem pedig Leitner nem egy szívbajos típus. Nem, abszolút. Nehéz őket kibillenteni az egyensúlyból. Na és akkor most lenne itt a lehetőség, és ott is van a lehetőség, mert Leitner egy kissé a kigyorsítást elrontotta, rosszul jött ki a kanyarból, azonban Tóthnak vissza kell fognia az autót, még Szilvási is el tudott menni mellette. Sőt, Leitner előzni tudott, és Sinka csúszott hátra. A Sinka Dániel már két helyet veszített az Audival. Aminél ugye már említettem, az első verseny nem nagyon esik vissza a tempó, úgyhogy lehet, hogy ő be fog állni egy ilyen közepes tempóra, és nem is akar feltétlenül harcolni itt a versenytársakkal, hanem ő kiszámolt egy jó stratégiát, amihez tartja magát, ebbe pedig valószínűleg nem fér bele az, hogy különösebben védekezzen. Én azt gondolom, hogy Sinkától valami ilyesmit fogunk látni ezen a versenyen. Sinka és Szilvási küzdelme. Szilvási jött ki belőle győztesen. Zseniális csak ezek a kamerák. Abszolút, és hát remek látni, hogy ez a 30 autó elhalad ezzel a tempóval, és nagyon kultúrált a mezőny, ezért mondjuk el, hogy ennél lényegesen több balesethez van szokva. És akkor egy baleset, amire nem számítottam, ott belekezdtem a kis monológomba, ott egy BMW tűnt el a háttérből. Bencsik témája. Az első versenyen nagyon jól ment, és igazából most is nagyon jól ment. Ez a kis incidens azonban a versenye végét jelenti, vagy legalábbis a versenyének az érdemi részének a végét jelenti. Az egy eléggé bátor manőver volt Tóthtól. Nem sokon múlt, hogy eldobja az autót. Neki lelépett. Incidensmentes versenye már nem lesz. Nem. Ott a bónuszpontok azok elmaradnak, de Tóth úgy reagált le ezt a kis megcsúszás, hogy belelépett a gázba. Ezzel stabilizált az autót, de már főleg nem olyan egyszerű feladat. Úgyhogy ehhez a megfelelő kormánymozdulatokat is meg kellett tennie, de hát említettük, hogy idegfejű versenyző megoldott a feladatot. 7 másodperc már a hátránya Tóthnak, vagy legalábbis közel 7 másodperc. Nagy eléggé belelépett a gázba. Itt közben pedig Rós András próbál visszajönni, méghozzá belsőjében próbálkozik Rós Sinka mellett. Sinka valóban azt a taktikát választotta, hogy visszafogja magát, nem nyomja ki az autó szemét, spórol az üzemanyaggal, aztán majd lesz belőle valami. És említettem a 06-os köröket, hát itt most már rengeteg pilótán, még az élmezőnyben is 07-08 az, ami a nevük mellé van írva, úgyhogy egészen biztos vagyok abban, hogy még a top 10-ben is legalább 60-70 a spórolást választották, és a végén jön a tűzijáték.
bizony. És az a kérdés, hogy még ezzel a spórolással együtt is nem lesz olyan, hogy valakinek kifogjon az üzemanyag. Így van, ez nem egy egyszerű feladat, 17 kör. Ez azt jelenti, hogy 2 plusz kört kell megtenni az előző futamhoz képest, és láthatunk, hogy... Illetve bocsánat, most még 15-öt, tehát az előző futamnál a kiállásoknál nem tudnak valószínűleg többet jönni a pilóták, és ez pedig pont a határon van. Nem egy egyszerű feladat, főleg mezőnyben. Hátul, mint hogy lett volna egy kicsúszás, aztán lehet, hogy az én szemem káprázott. Ezt a nagy csatát azonban, ahogy figyelemmel követjük, gyakorlatilag annyi látszik, hogy kabarodik a mező, hogy keveredik mindenki, és próbál előre keveredni Pincés is, aki az előtte levő csatát, Szilvási és Henrik csatáját próbálja kihasználni, és lehet, hogy egyszerre kettőt fog tudni majd előzni valahogy, valamilyen módon. Henrik mellett már el tudott menni, és Szilvási lehet a következő áldozat. A 12. helyen Pincés. Így van, 8 helyet jött fel Ádám, és próbál továbbiakat szerezni. Rendkívül jó tempója van az Ernest Competition pilótájának. Zuba is a 9. helyre szorult vissza, ugye az első versenyen eléggé jól szerepelt. Tehát nyilvánvalóan itt együtt a mezőny, úgyhogy ebből még bármi lehet. Úrik is ott tapad. Egy Mercedes lánya mögé ülhetünk be egy pillanatra. És itt érkezik a Canada Corner. Ez egy előzési pontja egyébként a pályának. Eddig még nem is láttunk különösebb próbálkozást. A pilóták inkább a biztosabb helyekre játszanak, a célegyenes vége vagy a hosszú egyenes lejtő alkanyar, ahol eddig inkább bepróbálkoztak. Van egy olyan érzése az embernek, hogy adott esetben nem is biztos, hogy olyan nagyon erőltetik ezeket az előzéseket. Úgyhogyha senki nem akarna előre menni, mindenki inkább arra fókuszál, hogy a pozíciót azt megtartsa, ne szoruljon túlságosan hátra. Látjuk itt az előző köridőkből is, hogy 06-os, 07-es, 07 vége, amit tudnak autózni a versenyzők, hogy egészen konkrétan Tóth Dávid 2.07.95-öt jött, tehát nem igazán az a probléma itt, hogy nem tudnának gyorsabban menni, igazából nem akarnak, és adott esetben nyilvánvalóan a szélárnyék hiánya miatt az van hátrányban, aki ezt a bolyt vezeti. Hát most Rós András kapta meg ezt a nemes feladatot, de lehet, hogy nem sokára ezt az ötödik helytől fölfelé terjedő bolyt, ezt majd Simon fogja vezetni, és nem csak nem sokára, hanem ez egészen konkrétan be is következett. Így van, ez meg is történt, én biztos vagyok benne, hogy Andris spórol, úgyhogy neki az a jó, hogyha előtte megy egy autó, és különösen jó, ha egy BMW megy előtte, azért beszélhetünk a méretekről, itt nem szabvány méretek vannak ezeknél az autóknál, és a BMW-k meglehetősen nagyok, úgyhogy több szelet ad. Lehetett hallani ezt a bizonyos trükköt, amit már az előző versenyen is kiemeltél, ahol lehet, hogy spórolnak. Igen, nagyon sokszor berámelnek a pilóták, illetve a kuplungot is lenyomják, így a motor fordulata is visszaesik alapjáratra, és ez mind-mind az üzemanyag takarékosság egyében történik. Nem hiszem, hogy itt előzési kísérletet fogunk látni. Inkább adják egymásnak a stafétát, és mindenki kap egy kicsit a vezetésből, vagy hát ugye értelemszerűen az ötödik helytől fölfele megy ez a harc. Egy kis lesodródás, azért vannak itt is hibák a nagy üldöző versenyben. Zuba jelen pillanatban a 10. ő hagyta el egy pillanatra a pályát, és Pincés már mögötte. Amikor azért valaki mögött feltűnik Pincés Ádám, akkor bizony előfordulhatnak ilyen esetek, ugyanis Pincés Ádám nagyon gyors, nyilván mindenki próbálja maga mögött tartani a gyorsabb versenyzőket, főleg egy ilyen szituációban, azonban lehet, hogy ez nem sokára nem fog megvalósulni, ugyanis Pincés Ádám beteszi a cél egyenes végén az autót belőre, és nagyon úgy tűnik, hogy eléggé simán el tudod menni Zuba mellett. Nyilván ő is spórol, Pincésnél nem tudom mennyire taktika a spórolás, de látva a többieket, és látva azt, hogy mindenki beállt. Simon! Simon! Teszi keresztbe az autót, és sodródik hátra egészen ennek a bajnak a végéig, Viski mögé. Mi történt Simonnal? Az ötödik helyen volt, de a múlt idő az ennek a megpörgésnek, ennek a kicsúszásnak köszönhető. És láthatjuk, hogy milyen szorosan vannak egymás mellett a versenyzők. Egy ilyen apró kicsúszás
rögtön több mint 5 pozíciót is jelenthet hátrafelé a mezőnyben, úgyhogy nem érdemes hibázni ezen a versenyen sem. És hát a nagy spóroló verseny az így még inkább hátra vetheti Simon, hát azt a versenyzőt, aki adott esetben erre játszik, és a köridők tekintetében nem tud túl jó eredményeket elérni. Eke Dávid azonban, aki Spitzmüller nevével versenyzik ezen a versenyen, kicsit megtévesztve mindenkit, tehát természetesen a rajtszám az különbözik, ő 69-essel megy. Jelen pillanatban a 10. helyen. Szerintem ő nem spórol. Valószínűleg nem, és abban sem vagyok biztos, hogy ezzel a régebbi technikával egyáltalán lehet. Úgyhogy lehet, hogy nekik a második futam lesz az, ahol mindig egy pici élvezetet bele tudnak cseppészni a saját számuk ebbe a bajnokságba. Úgyhogy tudnak egy picit előzgetni előre tőle. Valami a hangján is egyébként az autónak, hogy nem egy korszerű darab, de hát azért szerintem sokan vagyunk ennek a hangnak a rajongói. Jó a hang, az biztos. Másodszor. Henrik autója, hogy megcsúszott. Igen. Pillanatra, mint hogyha Eke Dávid is valamul kormányzott volna, de azt nem. Ez a szemben. Ki még ennek a bolynak a végén. Valatilag ezzel a 11. helyezett versenyzővel zárul a boly. Vicc és már a 7. helyen, hogy elment Zuba mellett az előbb. És Nagy Ádám az, aki valamikor eléggé hátra csúszott a mezőnyben. Így amíg követtük ezeket a küzdelmeket, nem láttuk, hogy pontosan mi is történt vele. Azonban a köridőkből, valamint a lifetiming adataiból kitűnik, hogy ő kint volt a boxban, úgyhogy teljesen más stratégiát választ. Itt van Nagy Szilárd közben. Keresztbe rakta az autót Nagy Szilárd, ő jelen pillanatban a 4. helyen autózik. Azonban lehetett volna ennél sokkal jobb pozícióban is. Ó, Dávid jött föl a 3. helyre, Nagy Szilárd pedig visszacsúszott a 4. tehát. Götterós András. Pedig Pincés, aki verekszi előre magát folyamatosan, van a 7. helyen jelenleg. És nagyon érdekes, hogy Lejtne Norbi és Tóth Dávid úgy sporolnak, hogy már a 2. és a 3. helyen haladnak 7 embert megelőzve és átlépve. Úgyhogy én kíváncsi leszek, hogy ők ki fogják-e bírni a végéig például. Növelik a tempót, azért most már 2 perc 6,64 század másodpercet adozott Leiter 2.04.85 ótnál. Lehet, hogy ő rájött, hogy vagy eleget spórolt most már, vagy abszolút nem működik ez a taktika és nyomni kell. Viszont, hogyha nem működik ez a taktika és nyomni kell, akkor Csikós Dominik előnyben lehet. És Csikós Dominik számára ott lehet a lehetőség, hogy megnyerje ezt a futamot. Itt van, bár csodálkoznék, hogyha Dávid kockáztatni egy kiállást. Ez a 2.04 vége, ez nálam még mindig azt jelenti, hogy ő spórol. Meg lennék lepve, hogyha nem így tenne, akkor egy picit gyorsabb időt várnék. Tehát szerintem a 0.3 vége, 0.4 legeleje az kijöhetne ebből a BMW-ből, amit ő rajta. Minden esetre a gyorsulás az most már látszik. A Nagy Szilárdnál ez a 2.13.19, ebből látszik igazából, hogy mennyit eldobott azzal a keresztbeállással. Így van. Volt egy komoly baleset, és mégis súlyos másodpercek. Valka, jegyzem meg, Pincés Ádám jelen pillanatban ott tart, hogy 13 helyet lépett előre. Mit mondtunk a futam elején, valószínűleg ő lesz az, aki a legtöbb pozíciót tudja majd javítani. Hát jelen pillanatban e felé haladunk. A 2. helyen gyakorlatilag holt versenyben Leitner Norbi és Tóth Dávid. Azonban van itt még egy versenyző, Markovics Péter, aki 17 helyet jött előre az utolsó helyről, úgyhogy ő még azért veszélyes lehet Pincés Ádám rekordjára. Igen, bár nála bele kell számolni azt, hogy előle már kiálltak a boxba többen is, és ugye az előzésnek számít, de ő is abszolút a pályán is több mint 10 helyet kellett, hogy előre jöjjön. Leitner és Tóth közt nagyjából 2 másodperc a különbség. És hát itt Pincésség környékén is az a kérdés. Pincés előtt ugye Sinka
Csinka előtt pedig Rós, hogy mennyire spórol Pincés. Eddig a verseny során nem azt láttuk, hogy spórolna. Nyilvánvalóan csata közben, amikor valakinek előre kell jönni a mezőnyben, akkor ez nehéz is kivitelezni. Így van, nagyon érdekes. Közben bocsáss meg, de itt Eke jön előre. Seke valamint Viski küzdelmét figyelhetjük. Mögöttük Henrik valamint Simon. Ugye ez a Simon, aki szintén gondba került már a verseny korábbi fázisában. És lassan, lassan bizony ott van a kiállás. Ezt akartam mondani, egy Ekének, hogyha nem spórolós a menet, már pedig úgy tűnik, hogy nem spórolós a menet, akkor ki kell állnia. Meg is ejti ezt a kiállást Eke. Én is valószínűleg nem fogom itt cserélni, úgyhogy érdekes lesz nézni, hogy hova fog visszatérni. Ez a hármas küzdelem. Gyakorlatilag örök óta látjuk, hogy Henrik valakivel csatában van. Itt van Eke kiállása. És akkor mehet is tovább. Nagy kérdés, hogy a többiek hogy tudnak spórolni az üzemanyaggal, lesz-e végül kiállás, mert hogyha nem lesz kiállás, akkor Eke taktikája az lehet, hogy nem olyan rossz. Így van, így van. Mert lehet, hogyha lesz kiállás mindenkinél. Tehát... Így van, értem. Mert lehet, hogy neki nem is nagyon volt választása. Nem tudom, hogy egyáltalán azzal az autóval meg lehet ezt csinálni. Egyáltalán nem biztos, hogy mindegyiknek tudja. Az autóknak, hogyha a fogyasztása nem is egyezik, azért az iRacingen belül ezt szokták balanszolni rendszer szinten. Tehát akkor vagy az... ...ból ugyanazt tudja. És látunk itt a mezőny különböző fázisaiban különböző autók közti csatákat, és abból egyértelműen látszik, hogy gyakorlatilag tényleg ugyanazt tudják. Én ugye szokták mondani a profik, hogy azt az autót érdemes választani ebben a kategóriában, ami a vezetési stílusodnak leginkább tetszik. Közben egy előzés. Zuba próbál előre jönni. Ugye tartani az autót, az a kérdés. Eddig az volt a helyzet, hogy Pincés lépkedett előre, most éppen Zuba az, aki elég erőteljes harcot vív Pincéssel. Pincés jelen pillanatban a 8., előtte pedig 7. helyen halad Zuba. Na, hogyha Ádám úgy meg tudja csinálni, hogy végig kint marad a versenyen, hogy ennyit előzött, az lesz az igazán fantasztikus. Hát akkor valamit tud, tehát ezt meg is kérdezzük tőle, hogy ezt hogyan. Igen, azt honnan tudjuk, szerzett üzemanyagot? Azt tudjuk, hogy tud valamit, ezt hogy csinálja. Igen, nem tudom, hatósági áron kapja vagy nem, de... Abszolút. A tempó az fantasztikus. Tehát nyilván erre számítottunk igazából, és hogyha valóban nem lesz kiállás, akkor az egy csoda számba menő dolog. Igen, akkor Ádámot szerintem erről mindenképpen megkérdezzük a verseny után. Ha és amennyiben össze tudja hozni. Ha nem, akkor pedig azt, hogy miért nem sikerül. Illetve, hogy egyáltalán tervben volt-e. Természetesen a futam végén majd interjúkkal is jövünk, tehát érdemes a lejtés után is velünk maradni. De a lejtésig is van még hátra azért bőven. Több mint 3 kör. A véghajrá! Az igazi nagy küzdelmek azok még csak most jönnek, és nem feltétlenül test-test elleni lesz a csata, mármint ami az első helyért folytatott küzdelmet illeti, hanem az, Markovics és Zambó bejön közben a box utcába, tehát ők egészen biztosan nem bírták, szóval az lesz, amit most éppen az előbb szóba hoztunk és említettünk, hogy lesz-e kiállás mindenkinél, avagy nem. Valaki meg tudja csinálni, úgyhogy nem kell kiállnia. Rós András is elkezd egy kicsit nyomni, úgy tűnik, hogy átveszi a spiccet, és ő vezeti most majd ezt a bolyt. Sinka előtt Rós András, de azért a hangokból lehet hallani a háttérben, hogy nagyon sokan, sőt gyakorlatilag mindenki arra játszik, hogy spórol, és megpróbálnak annyit összespórolni, hogy az utolsó körben ne kelljen kiállni a boxban. Így van, és Tóth Dávid ideje itt nézve, ő is visszaesett, ugye 0-4 végig köröket nagyon simán tudott autózni, de visszavett. Amikor néztük, hogy ezt a tempót olyan végig tartja, a válasz nem. 2-0-5, 7-90 volt az utolsó köre. Azok közül, akik itt voltak a boxban jelen pillanatban, Nagy Ádám a legjobb, ő a 12. helyen halad, 35 másodperc hátrányban. És nyilván ebből futamgyőzelem nem lesz, de hogyha azon gondolkozunk, hogy ugye mennyi volt? 28 másodperc nagyjából az első futamon a különbség, amikor
Tóth valamint Leitner kiállt egy körrel később, és abból volt nagyjából 5 másodperci különbség, akkor 23 másodperc jön ki körülbelül. Hát, ez egy érdekes szituáció. Csikós jön a boxba. Ő egészen biztosan nem bírja. Szélen álló Csikós megérkezik. Igen, csodálkoztam. Most már ugye kevesebb, mint 2 kör van hátra a versenyből. Ki mit lát a műszerfalon? Mennyi üzemanyag van az autóban? És külön érdekesség, hogy Leitner és Tóth korábban csapattársak voltak, és Tóth Dávid is a vanabi eszert volt, azonban eligazolt. És most már ellenfelekként szerepelnek ezen a bajnokságon. Tóth Dávid az árm is sem erősíti, úgyhogy lehet, hogy a barátság megvan, de az érdekek most másképpen. Korábban is azért elég komoly ellenfelek voltak, csak akkor csapaton belül, tehát nyilvánvalóan azért a vanabi csapat az egy eléggé erőteljes erőt képvisel a szimulátor világban, és látszik is a különbséggel Leitner és Tóth közt, hogy bezuhant az a különbség, és miközben a negyedik helyért folytatott csatát látjuk, Rós András vezeti ezt a bolyt, Sinka mögötte, aztán Zuba és Pincés érkezett, itt pedig már az, amiről az előbb beszéltünk, Tóth és Leitner. Tóth ebben a rózsaszín fehér autóban, előtte pedig a vanabi sárgában Leitner. Nézzük egy visszajátszást. Egy kicsit autójára. Szélesre ment Dávid. Fókuszálva, bizony, nem is kicsit. Szerencséje volt, mert hogyha az egy kanyarra később történik, az sokkal veszélyesebb. Ennek ellenére nézd meg, Tóth ráugorott Leitnerre. Lehet, hogy... Ohoho! Mert a harmadik hibája volt már a versenyen, ahol majdnem eldobta az autót. Igen, nagyon meg akarja előzni már Leitnert szerintem. És közben nagy a boxban? Nagy Szilárd megérkezik. És Pincés Ádám is megérkezik. Ő sem bírja. Jó, hát akkor ez el is dőlt ez a dolog. De a többiekkel mi a helyzet? Ugyanis már csak 2 kör van hátra a versenyből. Nagy Pincés, valamint Henrik is benne a boxban. Itt pedig a küzdelem. Leitnert bele tudja kergetni egy komolyabb üzemanyag fogyasztós szakaszba. Tóth. Közben Rós András megérkezett a harmadik helyre, kiállásoknak köszönhetően. Hát Andris végig spórolta, ezt lehetett hallani, amikor az ő autóját mutatták, és... Hát Tóth is gyakorlatilag lekapcsolta a motort már, nem tudom, hogy kiengedte a vitorlákat, milyen eszközzel megy. Ó! Szerintem hát... ő bajban van. Ő már nagyon nagy bajban van, és ezért tolta Leitnert, hogy esetleg legyen ő is nagy bajban. Leitner azonban ragaszkodik a taktikához. Igaz, hogy nincsen szélárnyéka, nincsen, aki fogja előtte a szelet, nincs, aki törje neki az utat. Azonban ő megpróbálja ezt. Na, amikor ennek a körnek a végére elérünk, az lesz az utolsó lehetőség arra, hogy a versenyzők kijöjjenek a boxba. Aki elmegy, az kockáztat. Aki bejön, az is kockáztat, de kisebbet. Így van. És ha ez így marad, akkor be is jön a tippünk, amit az első futamon mondtunk, hogy Leitner Norbi lehet a második verseny, bár Tóth Dávid fölért. Nagyon sokat spórol Dávid. Nagyon-nagyon sokat. Ő bajban van. Még szerintem Leitner jobban osztotta be az autót. Nagyon-nagyon sokat spórol. És milyen nehéz szituáció ez Leitnernek? Kimenjek? Mi van, hogyha Tóth nem megy ki, és... be tudja fejezni a versenyt. Ne menjek ki? Mi van, hogyha az utolsó kanyarban kifogy az üzemanyag? Szóval ez egy nagyon nehéz küzdelem és egy nagyon nehéz taktikai döntés. Rós Andráséknak is nagyon nehéz döntés ez, mert ők is spóroltak azért rendesen, és nem jönnek ki, nem jönnek ki! Senki nem jön ki! Jön az utolsó kör a versenyen, na lesz, akinek kifogy az üzemanyag! És az a kérdés, hogy Dávid mennyire tudja nyomni ebben a körben, mert azért Andrisék és ez a hármas boly ott van mögötte. Szóval, hogyha tényleg elszámolta magát kicsit, akkor még az is lehet, hogy 3 pozíciót veszik ebben a körben. Vagy hogyha kifogy, akkor még lehet, hogy többet is. Mondok neked köridőket, 2 perc 8,61 század másodpercet autózott ott, előtte nagyjából másfél másodperccel volt gyorsabb Leitner, Rós András köre 2 perc 05,84 század volt, ez nagyjából 3 másodpercet jelent, Zuba még ennél is 6 tizeddel volt gyorsabb, szóval elképesztő a tempó, ami Tóth mögött jön, és elképesztő az a tempó, amivel konkrétan vitorlázik körbe Tóth, és folyamatosan marad le Leitnertől, és folyamatosan közelítenek Rós Andrásék. Rós Andrást azonban támadja Zuba.
Itt már mindenki tudja szerintem, hogy elég lesz az üzemanyag, úgyhogy megkezdődik az a vízijáték, amiről beszéltünk, az utolsó körben a pozíció harc. És most Zuba Péter próbálkozik Rós Andrásnál, aki azért nem adja olyan könnyen magát. Egészen addig nem lehetünk majd biztosak, amíg a célvonalat át nem szakítják, hogy egy hatalmas dombot kell megmászni, lehet, hogy ott már lendületből fognak fölmenni. Így van ugye, hogyha elkezd kifogyni az üzemanyag, akkor először dadogni kezd a motor, ami a nyomatékból elég sokat elvesz, és hogyha valakinek nem sikerül idejében lendületet fogni ott az emelkedő előtt, akkor könnyen pórul járhat. Leitner Norbert, aki a második helyről kezdte a versenyt, illetve a 9. helyről kezdte a versenyt, az első versenyt a második helyen fejezte be, ennek köszönhette ezt a rajtpozícióját, föllépett, és jelen pillanatban vezeti a versenyt. Tóth, aki megnyerte az első versenyt, ő jelen pillanatban a második helyen halad. Teljes pontegyenlőség lenne, hogyha nem lenne az az időmérős siker Tóth neve mellett. Azonban most már itt a célegyenes, és itt már senki nem fogja tudni elvenni Leitnertől a győzelmet. Ő szakítja át a második futamon a célvonalat elsőként, és bejött végül Tóthnak is a taktika, és bejön a második helyre, ezzel ő az MVP, ő a legtöbb pontot gyűjtő versenyző a hétvégén. Rós András pedig följön a harmadik helyre. Neki is bevált ez a spórolós taktika. Itt van Viski, aki szerintem a legnagyobbat szakította azzal, hogy neki nem kellett kiállni. A hetedik helyre jön föl, Csikós a nyolcadik végül. A kilencedik helyen érkezik célba Nagy Ádám, Szilvási Patrik pedig a tizedik pozícióban fogja befejezni a versenyt. Ugye akikről nem esett szó, Sinka ért be, az ötödik helyen Simon Tamás lett a hatodik, és hát Viski Robertet mondtam, hogy a hetedik helyen szerintem a legnagyobb győztes az egyértelműen ő ennek az egész dolognak, Pincés Ádám pedig az egyik vesztese lehet ennek, ugyanis csak a 13. helyen Pincés Ádám, Úrik Tamás a 14-en, Henrik Dávid a 15. pozícióban, Eke Dávid a 16. lett végül, ugye ő is kiállt, úgyhogy ez is egy olyan eredmény, ami egy kiállás után született. Nagy Szilárd ugye már a verseny korai szakaszában a boxba kényszerült, ő végül, tehát a 11. lett. Az utolsó pontszerzőnk Győrik Bence, természetesen majd látjuk a verseny teljes végeredményét is kiírva. És hát, ugye egy bizonyos tétje van ennek a versenynek negatív szempontból is, mert amikor majd összesítik a pontokat, az utolsó 10 helyezett, tehát a 20-tól lefelé kiesik a következő hétre a B-szerverre. Úgyhogy velük nem találkozhatunk, azonban a B-szerver első 10 helyzetjével meg igen, úgyhogy kicsit rotálódik a mezőnynek a vége, és adott esetben az elképzelhető, hogy egy B-szerveres versenyző a következő helyszínen Spa-Francorchamps-ban, hogy meglepetést okozzon, és ott legyen mondjuk a legjobb 10-ben, és ezzel bebiztosítsa hosszabb távra is a szereplését. Hát azért jó verseny volt ez, taktikai szempontból is, meg azért láttunk a mezőnyben is csatákat, ez lett a vége. Abszolút jó verseny volt, én azt kaptam, amire számítottam. Azt még gyorsan hozzátenném, hogy Csikós Dominik lett a legjobb azok közül, akik kint voltak a boxban. Ő a 8. helyen tudta zárni ezt a versenyt. Hozta a taktikai csata, amit vártunk tőle. Szerintem rendkívül izgalmas futam volt mind a kettő. Tóth Dávidnak végül a 100%-os eredménye az nem jött össze, viszont ugye az első versenyen gyűjtött 40 pontot, az időmérőn összehozott 5 egységet, itt még 35 pontot begyűjtött, úgyhogy 80 ponttal vezeti jelen pillanatban a bajnokságot az első fordulót követően. Erőteljes kezdés, de azért Leitner is mindössze, ha minden igaz, akkor 4 ponttal van tőle lemaradva, úgyhogy azért jól indul a bajnokság, és már itt az elején látszik körvonalazódni, hogy kik lehetnek azok, akik a bajnoki címbe beleszólhatnak, vagy leginkább beleszólhatnak. Én azért arra kíváncsi leszek, hogy Pincés Ádám, amikor majd egy jobb hétvégét kifog, akkor milyen eredményt tud hozni, és mennyire lesz ő is benne majd a bajnoki véghajrában. Úgyhogy izgalmas lesz azért ez a küzdelem. A következő héten is érdemes lesz nézni majd a közvetítésünket, ugyanígy egyébként 7 órakor fogjuk majd elkezdeni ezt a közvetítést. Itt még a verseny végeredményének utolsó része, Úrik, a 27. helyel az utolsó célba érünk. És hát természetesen láttunk két jó futamot, és két jó futam után mi más jöhetne, mint szép kis interjúk, ahol majd megkérdezzük
a főszereplőket arról, hogy hogyan is élték meg belülről ezt az egész dolgot. Itt is van már velünk Rós András, aki végül a második versenyt a harmadik helyen tudta befejezni. Volt egy küzdelmes első versenyed, András, és még mielőtt rátérnénk arra, hogy mi történt a második versenyen, ott volt egy elég érdekes szituáció az első futamon, ami téged hátra vetett. Hogyan élted meg azt belülről? Sziasztok! Először is köszöntöm a kedves nézőket, meg titeket is. Nagyon jó a pólótok, nagyon tetszik. Köszönjük szépen! Hát, igyekeztünk. Most mondhatnám azt, hogy a nézőknek autóztam. Megmondom őszintén, egy picit túl nagy sebességet vittem be abba a kanyarba, és annyira hátra van tolva a fékerő, hogy túlságosan ráléptem a fékre, és egyből keresztbe ment az autó. Zuba Petinek és a reakció idejének köszönhetem, hogy nem ütött ki, és hát egy hatalmas keresztbe kormányzással, ellenkormányzással sikerült megfogni az autót. Úgyhogy hát utána pedig már pontmentés volt. Dominikkal volt egy elég kemény csatám, szerencsére abból sikerült pozitívan kijönni és megszerezni a hatodik helyet. És ugye a második verseny gyakorlatilag arról szólt az egész, hogy spórolás, és ki tud spórolni az üzemanyaggal, kinek lesz elég, kinek nem lesz elég. Már előre megvolt az a taktika, hogy belevágtok és megpróbáljátok kiállás nélkül teljesíteni, és hogy ennek volt realitása is, vagy menet közben derült ki számotokra is, hogy ezzel a spórolási metódussal ezt meg lehet csinálni, és adott esetben bejöhet ez a dolog? Előre így taktikáztunk, tehát végig az volt a terv, hogy ezt meg kell csinálni kiállás nélkül. Bárhogy számoltuk, bármennyit is vesztettünk a köridők tekintetében, hogyha kiállást választottunk volna, akkor sokkal többet buktunk volna, úgyhogy muszáj volt ezt a taktikát megautózni. Hogy a Norbi meg a Davesz hogy jött ilyen tempor, spórolva, az már egy másik kérdés. Azt gondolom, egy picit jók. Erre tudom fogni. De hát a Zuba Petivel megint kb. Egy tempón voltunk, nagyon penge élen táncoltam végig, hogy az utolsó körre hagyjak annyi üzemanyagot, hogy azért tudjam nyomni neki, de ahogy láttam, ő is így taktikázott. Úgyhogy pont a vonalnál kezdett el adagolni a motor, sikerült megszerezni a dobogót, úgyhogy hát elégedett vagyok. Azért a Norbi-tól meg a Davesztól kikapni nem szégyen, de hát, hogy ők ketten hogy csinálták meg a fogyasztást, azt nem tudom, de le a kalappal előttük. Pont ezt szerettem volna egyébként kérdezni, hogy mennyi tartalék maradt még az autóban, de akkor semmi. Semmi, elkezdett ledadogni, tehát ilyen 0,2 liter volt a vonalnál, ott elkezdett ledadogni, de a T1-be pedig már gyakorlatilag üres volt a tank, onnan már csak gurultam. Hogy érzed az autót? Jó választás volt ez a Mercedes erre a bajnokságra szerinted? Az időmérőn egy picit megingott ez a hitem, mert a BMW-k nagyon erősek voltak, de úgy éreztem, hogy a Mercedes az sokkal jobban bánt a gumival. Jó, hát én is nyilván. Nem, egyébként a Mercedes nagyon jól bánt a gumival, és az egyenesben is erősnek tűnik, úgyhogy szerintem jól választottunk autót. Következő hét, Spa-Francorchamps. Mik az előjelek? Hát reméljük, hogy nem lesz spórolás. Megmondom őszintén, hogy azt szeretem, hogyha megyünk, és versenyen dől el az egész, de hát ennek is megvan nyilván a szépsége, meg hát a modern autóversenyzésnek ez az egyik kulcsa, hogy ki hogy tud spórolni. Úgyhogy hát reméljük egy jó verseny, picit jobban szeretnék időmérőzni. Nagyon elrontottam az időmérős körömet, úgyhogy alapból az vetett hátra, és amiatt voltam bent a, hát úgymond mezőny közepén, de 2-3 helyen előrébb tudtam volna indulni, hogyha az utolsó körömet nem rontom el, úgyhogy az időmérőt jobban szeretném megcsinálni, illetve hát jövő héten megpróbálok nem driftelgetni az első versenyem. Mennyire számít a gumiknak, amikor egy ilyen hiba után, egy megcsúszás után javítanod kell? Mennyi marad benne emiatt szerinted pluszban? Amikor utána az első egy-két körben szerintem csak annyi volt, hogy túl voltak melegedve a gumik, és
nem igazán találtam a tempómat, ott még Ulrichal is csatáztam, meg tényleg olyan volt, mintha elkezdtem volna hátraesni. Aztán egy-két kör után úgy lekopik az a réteg, meg kezd visszaállni gumihőmérséklet, és utána igazából már lehet hozni megint ugyanazt a tempót. A második versenyen folyamatosan láttuk a helyezkedést. Egyszer bementél előre, aztán 3-4-en voltatok abban a bolyban. Mennyire volt ez közösen megbeszélt taktika, vagy jól felfogott érdek? Én megmondom őszintén, hogy volt egy kiválasztott tempom, tehát nyilván begyakoroltam, hogy honnantól veszem el a gázt, honnantól kuplungolok, és ha megelőzött valaki, annak nem örültem. Én azt a taktikát választottam ki, hogy jöjjenek mögöttem, mert akkor látom, hogy mi történik, és én tudom kontrollálni az egész versenyt. De hát ugye a Sinka Dani is megelőzött, aztán ugye a Davesz elhúzott mellettem. Azért durva belegondolni, hogy a Davesz mellettem elment, fölzárkozott a Norbira, és még így is maradt a légüzemanyaga. Úgyhogy hát nem volt ebbe taktikázás. Én próbáltam mindig a boly elején lenni. Én tudtam, hogy milyen féktávokat, meg milyen spórolási taktikát kell csinálnom. Aztán, hogyha megelőztek, akkor azonnal próbáltam visszavenni a pozíciót. És hát bejött, úgy tűnik, mert egy dobogó aljutalmat számítottál egyébként erre a verseny előtt? Számítottam, sőt, egy picit jobbra számítottam az első verseny miatt, mert nagyon erős volt itt a Mercedes, legalábbis az előzetes tesztek alapján, de hát itt a top 5-ben, hogyha megnézzük, hogy milyen nevek vannak, Sinka Dani, azt hiszem, ő lett az előző Simligának a második helyezettje, akkor Zuha Peti ugye évek óta pro csapatba versenyez, Davesz, Norbi, Simon Tomi ugye VB-n ment, tehát azért nem mondhatom, hogy csalódott vagyok, az első futam miatt egy picit csalódott vagyok, mert hát a saját hibámból estem hátra, meg alapból az saját hibám miatt indultam olyan hátulra. Akkor csak annyit tudunk mondani, hogy hasonló folytatást, mint a második versenyen láttuk, és remélhetőleg sikerül kiküszöbölni majd a problémákat. Egy hét múlva találkozunk ismételten. Köszönöm. Mi pedig akkor megyünk tovább egy újabb interjúval. Hogyha minden igaz, akkor a mai nap MVP-jét is meghallgathatjuk, méghozzá Tóth Dávid személyében. Itt is van már velünk Tóth Dávid. Szia! Hello. Gratulálunk! Sziasztok. Nagyon jó versenyeket futottál, így kívülről is, de gondolom belülről is valami hasonlóan élted meg. Egy kiváló időmérőedzés, egy fantasztikus első futam, és egy olyan második verseny, aminek az utolsó köreit nem teljesen értjük. Ott mi történt? Mert azt láttuk, hogy folyamatosan spórolsz, mégis gyorsabb voltál bizonyos szakaszaiban a versenynek, mint Leitner Norbi, aztán pedig a végén eléggé belassultál, ott már nagyon kellett spórolni az üzemanyaggal? Igen, hát ugye a második futam arról szólt, hogy a Leitner Norbi mögött akartam lenni végig, mert tudtam jól, hogy ő is üzemanyagot fog spórolni. Így gondoltam a szélárnyékában, hogy sikerül nekem is egy kicsit többet. De aztán voltak előttem balesetek, amik miatt lemaradtam róla. Ezért utána nehéz volt már a dolog. Így pont beálltunk szerintem Norbival egy-két, vagy egy ugyanolyan tempóra, de egy-két kanyarban én szerintem jobban gurítottam az autót a kelletténél, és igazából annyi volt a tervem, hogy így a 13. körre nyomok egy erős kört, tudván, hogy utána úgy is spórolnom kell, hát ha a Norbi is emiatt nem spórol annyit, vagy esetleg utolérem őt, és akkor a szélárnyékában ki tudok spórolni valamennyit, de sajnos nem jött össze, hibáztam is, és a Norbi jól csinálta, mert az utcsó körében már szerintem nem sokat kellett spórolnia. Ez van. Erre gondoltunk mi is, hogy egy kicsit próbálod idegesíteni ezzel, és kizökkenteni a saját ritmusából, hogy hát, ha elrontja az üzemanyagspórolást. Neked egyébként mennyi maradt a végén? Hát 3-4 deci nekem is vonal után már egyből ledadogott. Ennyit tudtam kisporolni. Igen, Rós Andrist is megkérdeztük erről, neki is nagyjából ez volt a helyzet, tehát akkor ez azért egy eléggé necces dolog volt. Igen. Ez, nem tudom, hogy a jövőben is így lesz a többi pályán, de itt nagyon ott kellett lenni fejben, hogy kiállás nélkül meg tud csinálni. Mert ugye az a rohadt nagyon sokat veszítesz, egy 40 másodpercet, ezért megértem mindenképpen. Mi a helyzet a gumikkal? Mennyire sikerül jól kezelni az abroncsokat? Mennyit kopik? Hogy érzed?
Én azt érzem, hogy két-három kör után a hátsókat nagyon elmelegítjük. Leginkább azért, mert a fékerővel kell játszani, ugye, mert a alapsetup-pal megyünk, és egy picit alul kormányzott az autó, de szerintem annyira nagy gond nincs vele. Itt a hatos szárny miatt van egy kis probléma az egyenesekben, ott elég nehéz bármit is csinálni, hogyha a többiek tolják neki ezerrel, de azon kívül nincs gond szerintem. Mennyire feküdt neked az, hogy alapbeállítások vannak, mármint hogy fixált beállítások? Mit gondolsz, hogy mennyit tudtál volna ebből a dologból kihozni, saját kedvedre állítani, hogyha lehetett volna módosítani az autó beállításain? Hát, ezt így nehéz megmondani. Ennél biztos jobb tempó lehetett volna benne, de szerintem ugyanígy igaz a Leitner Norbiékra is, a Mercikkel. Nem tudom. Egy picit érzem, hogy a Merci így dominál, de összességében szerintem jó a BOP így is. Mit gondolsz, meg lehet-e nyerni ezzel a BMW-vel a bajnokságot, illetve mire számítasz itt a hátralévő futamokon, mint regnáló bajnok és jelenlegi MVP? Szerintem nehéz lesz, főleg az ilyen gyors, hosszú, egyenesekből álló pályán, mint például Spa. Szerintem nehéz lesz. Igazából próbálok sok pontot gyűjteni, aztán meglátjuk, mennyire lesz ez elég a végére. De favoritnak a Norbit mondanám. Az a leggyengébb pontja az autónak, az egyenes? Úgy érzed? Szerintem igen. Kanyartempón jók vagyunk, szerintem. Egyenesekben lesz a probléma. Illetve kigyorsításokon. Szóval azért... a dive-bombok ideje elérkezett. Azért... Érdekes figyelni azt, hogy problémákról beszélünk egy ilyen hétvége után, aminek gyakorlatilag a második verseny volt a legborzasztóbb pillanata, amikor csak a második helyen zártál. Úgyhogy egy fantasztikus hétvége, gondolom, hogy valami hasonlóra számítottál, és a folytatás tekintetében is szerintem elmondhatjuk azt, hogy valami hasonlóra számítsanak a nézők, igaz? Igen, ez a terv. Hát akkor... ilyen magabiztos gondolatokkal engedünk el, és találkozunk egy hét múlva, hisz természetesen a Spa-Francorchamps versenyen is itt lesz velünk Tóth Dávid, itt leszünk mi is, úgyhogy gratulálunk. Köszönöm szépen. Gratulálunk, sok sikert. Hát a két fantasztikus verseny után nem tudom, hogy maradt-e még interjú alanyunk hátra, és meg tudunk-e még valakit kérdezni arról, hogy mi volt az érzése a verseny után. Kapom közben szerkesztő kollégánktól az információt, hogy sajnos nem, úgyhogy nekünk szép lassan egy összegzés után el kell búcsúznunk. Hogy tetszett így első alkalommal egyrészt a közvetítés? Mennyire élvezted innen belülről a dolgokat? Egy kicsit máshonnan, mint ami neked meg van szokva. Másrészt a versenyek mennyire nyerték el a tetszésedet? Nagyon köszönöm a lehetőséget. Én végtelenül élveztem itt a közös munkát, és hogy innen követhettem a futamot. Nekem mindkét futam elnyerte a tetszésemet. Én nagyjából erre is számítottam. Ugye említettem, hogy ezekkel az autókat lehet versenyeztetni egymással, és kell is, mint ahogy a példa is hozza. És az első versenyen inkább a tempói volt a főszerep, a második versenyen pedig én úgy láttam, hogy jobban a taktikai, úgyhogy gyakorlatilag semmi nem maradt ki. Itt egy-két kisebb ütközés volt csak szerencsére. Rendkívül kvalifikált a mezőny, tisztelik egymást a pilóták, és ahogy a Dávid is mondta, azért eljön még itt a komolyabb párharcok ideje. Egy kis bemelegítés volt ez a Road America, de nekem nagyon tetszett, úgyhogy én várom a folytatást mindenképpen. És hogy a komolyabb párharcok következő felvonására hol lehet számítani, ezt már nagyon sokszor elmondtuk, Spa-Francorchamps egy 7 kilométeres legendás versenypálya, gyakorlatilag nem maradhat ki szimulátorbajnokságból, egy ilyen nem nagy presztízsű szimulátorbajnokságban mindenképp lennie kell egy Spa-Francorchamps-nak, úgyhogy egy hét múlva a szokásos időpontunkban, gyakorlatilag akkor már szokásos lesz, az igen, lesz a második alkalom, amikor jelentkezünk. Kedden, 7 órakor este, nehogy reggelre értse valaki a 7 órát, este 7 órakor folytatódik a bajnokság, folytatódik a Simliga nyári bajnoksága, a második fordulóval ugyanez lesz a lebonyolítási rendszer, 25 perces időmérőedzés, és utána két futam hasonló izgalmakkal. Várunk akkor is mindenkit, most arra azonban köszönjük a figyelmet. Módos János és Molnár Dávid búcsúzik. Viszontlátásra! Viszontlátásra, sziasztok!
a Motan Business Hub partnerei a Thomas Breitling, a Logipak és a Staff House.